Rózsi Ferivel és Vadon Janival. Ez itt a Best of Morning Show. És azért jobb ez így, azt kell, hogy mondjam. Élhetőbb. Ja, mit kintről olvasni? Igen, tehát itt most elolvasom, hogy a 10-es út Budapest felé áll Pilisvörösvártól, nevetséges, 24 éve megoldatlan a helyzet, üdv Gábor, akkor jobban bele tudom magam élni a helyzetbe, mint 9000 kilométerről egy pici afrikai városban, ahol nagyon fura, mert rengeteg fekete ember van. Tehát, hogy... mindig rájössz, hogy... Én is csodálkoztam, mondom. Nézd már, hogy... Igen, és írtál, te vagy kisebbségben. Szoktad azt az érzést, hogy milyen fura? Az nagyon kemény. Hogy bemész egy szórakozó helyre, és kisebbségben vagy? És hogy mit érezhetnek ők, amikor például egy magyar szórakozó helyre bejönnek? Hogy milyen érdekes érzés. Egyszerre. És nem biztos, hogy jó. Te mit keresed, fehér fiúk? És hogy téged, fehér fiúként, igen, úgy néznek végig, hogy nem érzed egészen jól magad, mert hogy kisebbségben vagy. A 10-es utat... Igen, látjuk az SMS-eket, ma már nem fér bele, de ígértük, hogy holnap újra ráfirtatunk, jó? Vannak már bevett vonalaink, úgyhogy aki érintett, az figyeljem, holnap ugye 9-től Kassatibi, vagy 7 után, vagy 8 után kicsit ráfirtatunk a 10-es útra, hogy mi a helyzet. Rácsörgünk még az alpolgármester úrra? Hát ő kevesebbet tudott. Hát ha benn volt. Igen, hát ha benn volt azóta egy értekezlete megint. Igen, benn voltam egy-két értekezlete, láttam egy-két rajzot, mondta nekünk 3 hónapja, na azóta nem történt semmi, bár ígéretek vannak, úgyhogy megkérdezzük, jó? Tartsatok ki, drága Morning Show hallgatók, ti, akik ott vagytok a 10-es úton, és 24 éve ezt így bírjátok, Vörösvár, Dorog, tényleg nagyon sok minden Solymárról, aki ugye nem Solymáron keresztül megy, holnap megpróbáljuk megkérdezni, hogy mi a helyzet a 10-es úton. Aztán gyorsan még egy közlekedés, Pécsen zivatar van, hatalmas eső, úgyhogy nulla a látótávolság. M2-es Sződligetnél autó az árukban, a sofőrt most próbálják kiszedni, ez Dekó küldte nekünk. Köszönjük szépen, 9 óra után pedig jönnek a celeb nyertesei, végre nyugodtan mindenféle, hát nem is tudom, kézmegkötés nélkül tudunk a műsorról beszélni, az ott szerzett élményekről. Mert bár igazából kerültük ezt a témát 6 héten keresztül, elválasztottuk a rádiót a tévétől, pont azért, hogy ne lehessen arra fogni, hogy mi most itt ezt a műsort promozzuk. 6 hétig csak az afrikai élményeinkről volt szó, de a műsorról egyáltalán nem beszéltünk. Sőt, ha egy hallgató felvetette, akkor azt mondtuk, hogy más a tévé, más a rádió. Így van, most már nem csinálunk vele nézettséget, legfeljebb a torrentelőknek csinálunk egy kis kedvet. Így van, hiszen már nem megy, úgyhogy lehet róla nyugodtan beszélni. Ezt a bükknek gondolod? Nem én gondolom, a magyar nép gondolja. Tehát amikor például én kint voltam veletek, és föltettem olyan képeket, ami így Magyarországon viszonylag kevéssé fotózható, akkor is megkérdezték, hogy az jó, hogy te kint vagy, de a fiúk miért a bükkből adnak? Tudod? De ez a baj. Bakony volt. Jaj, de hülye vagy, ne haragudj. Jó, akkor férfiasan bevalljuk, hogy ez a bakony volt egyébként. Úgyhogy... De mi úgy nézett ki? Hát nem olyan volt. Egyáltalán nem. Szerintem se, de valaki úgy érezte, hogy ott voltatok helyileg. Nagyon nehéz volt utána összefogdosni a majmokat, amúgy amiket eleresztettük. És visszavinni az állatkertbe mi. Észrevettem egy nagyon érdekes dolgot, hogy mennyit változott a szereplés egyébként az elmúlt szériához kapcsolódva. Amikor Dél-Amerikában 8 évvel ezelőtt, igen, hogy mennyire megváltoztak a közszereplők, meg mennyire kicsit hazug ez a világ, amiben élünk. Ami nagyon érdekes tanulsága volt ennek a két szériának, ahhoz képest, ahogy viselkedtek a Somályék, meg a falusi Marjanék. Á, vagy mindenki. Az emberanyag volt más. Tessék? Vagy az emberanyag volt más. Szerintem az emberanyag nem volt nagyon más. Tehát ott is volt értelmes, kevésbé értelmes, vicces, nem vicces, visszafogott, nem visszafogott, őrült, és nem őrült. Hát azért ott egy keleti Andi, az most egy Molnár Andi. Egy falusi Marjan a maga értelmiségi, kedves, normális, visszafogott buddhista hozzáállásával, akár lehet egy Bárdos András, csak nőben, és mondjuk nem újságíróként, meg talán nem is annyira kicsit elitistaként. Hát talán Marjan jobban élvezte. De hogy, szóval, hogy ugyanazok a karakterek voltak, a jó csaj, jó csaj. Aki sokat mutat, villant, sokat mutat, villant. Csak most mit tudom, ott volt egy Bódi Szilvi, ott volt egy Horváth Éva. Nem, a Horváth Éva talán nem playmate, hanem mit tudom én, műsorvezető, de volt ilyen fotózásra, villantott, napozott, jó csaj, szereti a félország, szeretik a pasik. Itt most volt egy Bódi Szilvi. Szerintem nem ez volt az érdekes, hanem az, hogy mennyire megváltozott a szereplés az emberekben, és mennyire megváltozott a szereplés a közszereplőkben. Tehát az a fajta ilyen kifelé élés, vagy facebookozás, vagy kontrollált viselkedés, az most nagyon-nagyon jellemző. Tehát 8 éve, amikor kim voltunk, akkor nem ment még ennyire a Facebook, még nem akart mindenki így megfelelni az elvárásoknak, illetve nem félt mindenki attól, hogyha valamit kimondasz, vagy valamit megteszel, vagy te vállalod a saját véleményedet, legyen szó egy
malac megöléséről, vagy egy kaja megevéséről, vagy bár a tűz, nem tudom, nem megrakásáról, aha, aztán elalszik, az egyszerűen őszintébben merték vállalni. Tehát mindenkiben ott volt a kontroll most. Hogy mit mondanak majd, hogy mit mondanak róla, hogy mit írnak róla, hogy mit posztolnak róla, hogy mi lesz a hatása. És mindenki minden tettében, nyilván az első pár napban volt ez jellemző, utána azért ezek borultak, és mindenki elfelejtette a kamerán. Volt egy nagyon erős önkontroll a szereplőkben. És ezt szerintem ez a kollektív hazugság része, mert most mindenki él. Amit a Facebook okoz, aha, meg amit tehát, a kifelé. Nem mondom kívül, megpróbálok magamról jó képet csukározni. Így van, a félek attól, hogy mit mondanak. Megpróbálok az maradni, akiként bejöttem a táborba. Aha. Nem mondok semmi jött, nem teszek semmi jött, nem csinálok semmi jött, mert úgyis lehúzzák azonnal a vizes lepedőt rólam, vagy rám húzzák, és a Facebookon megírják, aha, és elásnak, és nem fognak szeretni. Ez a fajta viselkedés, ez nem volt 8 év az emberekben, és szerintem ez a nagy-nagy hazugság része, amiben élünk. De azért még így is lehántott egy csomó réteget róluk, tehát hogyha, ha már említetted a Facebookot mondjuk, nézd meg, hogy mennyire kontrolláltan kerülnek ki a Facebookra mondjuk ezekről a közszereplőkről képek, és elsősorban itt azokra gondolok, akik a külsejükből élnek, vagy nagyon fontos számukra a jó megjelenés. Hogy ehhez képest azért olyan képeket lehetett látni róluk, meg olyan felvételeket lehetett látni róluk itt a táborban, hogy nem feltétlenül lehetnek rá például utólag visszanézve büszkék. Hát de az volt 8 éve is, a csajokról lehullott a smink. Ezt mondom, hogy de legalább ez a része megmaradt. Hát de ne, mert persze, de ez azért maradt meg, mert nem vihettek be semmit. Ez nem azért maradt meg, mert 8 éve ugyanolyan a világ, hanem azért maradt meg, mert ott is smink nélkül voltak, most is smink nélkül voltak. Tehát tulajdonképpen nem, egyszerűen nem tudtak sminkelni, de a viselkedés nagyon sokat változott. Tehát szerintem ma Magyarországon, és egyébként ezért is tanulságos ez a dolog, van egy olyan nagy kollektív hazugság, amiben mindenki, aki Facebookozik és megpróbál közszereplőként megfelelni az elvárásoknak, az él, és ha kiteszel egy kiskutyás képet, akkor 100 000-re lájkolják, és közben tök hazug az egész, mert senki nem érdekel. De leírod valamiről őszintén a véleményedet, vagy elmondod, vagy kimersz te dolgokat jelenteni anélkül, hogy félnél attól, hogy annak mi a következménye, akkor azonnal mindenki egyöntetően tényleg ráthúzza a vizes lepedő, és azt mondja, hogy te milyen rossz ember vagy, és milyen gonosz ember vagy, és te miket csinálsz, és miket mondasz. De hát aki egyetért veled, az nyilván ugyanazt mondja, tehát azoknál te sztár leszel. Nem, szerintem ilyen fajta kontroll egyébként a közszereplőkben nem volt. Aha. Tehát jobban, mert őszintében mertek élni. Tehát sokkal őszintébb volt, maga a szereplés őszintébb, aha, volt. Most egy ilyen, az első pár napban mindkét tábornál egy ilyen kicsit maníros, kicsit kamerás, jaj, megfelelek, jaj, próbálok jó lenni, jaj, nem csinálok semmi, hogy mindenki figyelt a saját imidzsére. Mindenki figyelt arra, fontosabb volt az, hogy ő hogy jön ki ebből a műsorból, mint hogy mi történik az adott műsorban. És ez nem azért van, nem azért volt, mert intellektuálisabban gondolkodnak, hanem mindenki megpróbált az önmaga által felállított képnek megfelelni. A nagyon vicces volt a cigi dugdosás, bocsánat, nem bírom. Tehát az, akiről tudod például, hogy dohányzik, és hát tudjuk mindenkiről, hogy jó, ha dohányzol, oké, nem szép dolog, mondom ezt én, aki magam is, de hát akkor miért nem vállalod? Tehát az is érdekes volt, hogy aki dohányzik, tehát tudjuk róla, hogy dohányzik, az is úgy dohányzott. Na, én erről beszélek. Érted, hogy dugta el, hogy miért kell? Hogy ez egy tök érdekes dolog. Tehát félsz attól, hogy az a nagy kollektív hazugság, amiben te részt veszel, és az a nagy kollektív hazugság, amit te az önmagadról felállítottál, az nehogy sérüljön. És a 68 évvel ezelőtti széria, ahol szintén közszereplők voltak benne, szintén olyan emberek, akiknek egyébként lehetett volna félnivalójuk, sokkal őszintébben merték kijelenteni, hogy üljük meg a malacot. Vagy csináljuk ezt, vagy nem érdekel, ha elalszik. De nem lehet, hogy ezért, mert ezek őszintébb emberek is voltak, mint a mostaniak? Szerintem maga a szereplés változott nagyon sokat. Mindenki nagyon kontrollál, mindenki nagyon kifelé viselkedik, mindenki nagyon, nagyon őrzi azt a képet, ahogy bement, hogy az a kép maradjon meg. Lehet, hogy ott egy kicsit őrjöngőbb társaság volt, de azért itt is nagyon sokan őrjöngtek. Mégis magára a szereplésre vonatkozik egy ilyen, jaj, megfelelek az elvárásoknak, amit egyébként én támasztottam saját magammal szemben. Én itt azt éreztem nagyon, hogy azok az emberek játszanak leginkább szerepet, akik szerepet játszanak a hétköznapokban is. Akikről azt látod a saját Facebook oldalukról, a róluk szóló cikkekről, vagy cikkekből is azt olvasod ki, hogy egy szerepet játszanak, és ennek a szerepnek akartak ők továbbra is megfelelni lent a tábor. Most nézzük meg például egy Bunyós Pityút, aki szerintem tök ugyanolyan volt ott a táborban, mint amilyen egyébként itt a hétköznapokban. Tehát az egyszerű, őszinte és nyílcsisakkal játszó emberek, ott is őszinték és nyílcsisakkal játszó emberek voltak. Mindenki más meg pózolt, meg alakoskodott, meg odafigyelt az imidzsére. Igen. Ezek nem őszinte emberek? Na, hát nem tudom, hogy igen, hogy mennyire nem őszintik, vagy mennyire
nem is az, hogy nem őszinték, hanem félnek attól, hogyha ilyen vagy olyan társasághoz csapódnak, akkor mit mondanak róluk majd, vagy az ő rajongói körük, vagy az ő nézőik, nem tudom. Érdekes volt a Bárnos, mint jelenség is egyébként, őt ezt így belülről látni, ez nagyon érdekes volt. Egyáltalán nem is értette, hogy jó, elmondta, hogy miért vállalta a dolgot, hogy ő meg akarja nézni ezt belülről ezt a történetet, de nem nagyon tudtad hova helyezni a Hapsit egyébként. Nem tudtad, hogy mit akar ezzel. Igen, az egész. Ugye, hogy ott próbálja, ő a belső játékos, egy picit a ti emberetek, ezt idézőjelesen jelesen mondom, aki az egésznek a mechanikáját akarja érteni, hogy működik egy ilyen kvázi valóságshow, vagy pedig beleesett, és ott próbál megfigyelni. Izgalmas, ott szerettétek egyébként? Mondok egy nagyon érdekes példát. A Bárdost? Bárdost, hogy szerettétek-e. Nézd, de nagyon sokan megkérdezték, hogy én kinek drukkolok, mondom, hogy nekem tök mindegy, meg ugye mindig vannak ezek az összeesküvés elméletek, hogy ez vagy az az érdek, hogy ki nyerjen. Tök mindegy, hiszen vége a műsornak, én erre mindig azt mondom, tök mindegy, hogy ki nyeri meg, aznap vége, másnap már nem kell nézettséget produkálni, tehát nem az a lényeg, hogy ki nyer, az a lényeg, hogy addig a műsor jó legyen. Én azt mondom, hogyha én Zanit, mint személyiség egyébként nagyon kedvelem, de ha választanom kell, hogy egy ilyen típusú műsorban 10 Andit nézek, 10 Andit, vagy 10 Évát, akkor 10 Évát néz. Nekem az Évától a hajam kihullan a 3 percet, ide beül, és 5 percet rángatózni fogok. És ezért meg is mondom, hogy egy Évvel elviselhetetlen vagy. De közben kedvelem, mert hogy közben megcsinálja a műsor, de ha 10 Andit kellene néznem, vagy 10 Évát, akkor 10 Évát néznék szívesen, mert az ilyen típusú műsorban ez van. De értem a magyar embert, hogy miért az Andit hozza ki győztesnek. Én azt is értem. Na, nekem ez volt a kérdésem. Mind a kettő szériában most, ugye a Madár és így az van. Andi nyertet két. Nagyon aranyos. Van stündéri. Egy Aurélio és egy Madár, igen. Meg van egy Éva és egy Madár. Igen. Vagy egy Éva és egy Andi. Igen. A műsor lélektana érdekes. Nézed az Aurélió miatt, mondjuk meg az Éva miatt. Ennek két oka van szerintem. Aki generálják a konfliktusokat. Igen, és megnyeri valaki. A magyar néző is tudja, hogy az Éva miatt, a Pákó miatt, a harcok miatt, a feszültség miatt nézed, mert az Andi nagyon kedves cuki csaj, de ha 10 Andi van a táborban, akkor ez a műsor megbukik. Aha. Ez a műsor, ez nincs. Mert az Andi nem az a típusú személyiség. Andit egy csomó társastánc lett volna benne. Igen. Andit Éva fölrakta a képernyőre azzal, hogy rászállt. De az ő visszafogottsága, az ő kulturáltsága, az ő konfliktus kezelése sokkal inkább szerethető, mint az Évája. Ennek szerintem egyébként két oka van, hogy miért az Andi nyert. Hát a szélsőségektől mentes személyiséggel sokkal könnyebben azonosulnak az emberek. De mi is elkezdik sajnálni például az Andit? Hogyne. Tehát, hogyha valakire rászállnak ketten, annak az a filozófia, hogyha 2-3 ember rászáll egyre, akkor a néző mindig a gyenge mellé áll. Ez mindig így van. De a Madárra nem szállt rá senki. A Madárra nem szállt rá senki. Ő egy fedhetetlen személyiség. Ott volt egy őrült helikopterező, meg volt a Madár és az olimpikon nyert. Szerintem egyrészt a mese, amit a néző is él, hogy elindul, nézi a rosszat, de a végén a jó nyer. Tipikus nézői gondolkodás. Kettő, hogy azért van a magyar nézőben, szerintem nem is álszentség, mert talán nem ez a jó szó, de valahogy azért, akit nézek, és megcsinálja a műsort, ugyanakkor nem azt szeretem, hanem a jót szeretem. Tehát inkább ezért, én ezt így magyaráztam, hogy ezért szavaznak az Andira. Hogy nehogy már egy ilyen ember nyerje, de nehogy már közben azt az embert nézem mondjuk 10 napig. Mert az ő viselkedése idegesít, szórakoztat, gyűlölöm, utálom, vált ki belőlem érzem. De nyerje meg a jó. Mint egy klasszikus mese, ami elindul. És ez nem is változott, mert ugye 8 évvel ezelőtt is azt hiszem. Igen. Ott is a Falusi, meg a Keleti pedig ott volt egy Bárdosi, egy Benkő, ott voltak az őrjöngők. De valahogy hát ők csinálták a műsort. Tehát a magyar ember az abszolút így gondolkozik, igen. Ebben az országban egy pornosztár, vagy egy ex-pornosztár soha nem fogja megnyerni ezt a műsort, mert nem fognak tudni vele azonosulni. Kicsit elismernék azt, hogy... Mindenki szexel, nem? Ja, hát te, igen. Hát, de ebből a szempontból azért sokan álszentek persze, hogy nézni nézzük, de elítéljük, hogy ő egy pornos, nem szavazunk, de azért szélesen megnézzük, meg azért mindenki ráklikkel Aleskára. Mondok egy példát, például a Peti hazatelefonálása, az nagyon leképezte ezt az esetet, hogy gondolkodnak a táborlakók. Tehát 6 éve azt mondták volna, hogy inkább együnk, ne telefonáljon. Aha. Ne telefonálj! És most az van, hogy nem azért telefonálhatott haza Peti, mert egyébként én jót akarok, hanem hogy ez a műsor egyszer elmúlik, és ezt a Bárdos ki is mondta. Ennek a műsornak egyszer vége lesz. Ez, ami itt van a táboron, az elmúlik, de nagyon fontos, hogy ki hogy jön ki ebből a műsorból. Tehát, hogy a saját megítélésed, és a saját félelmed attól, hogy a saját közönséged egyébként mágián éget el, erősebb, mint az egyén érdek, amiként azt mondaná, hogy figyelj, én vagyok annyira bátor. Tudod mit, Petikém? 2 hét múlva otthon vagy, zabáljunk. Ja. Mert én se tudom fölhívni a csajomat. Te se tudod fölhívni a csajomat. Nem 2 hét múlva, 5 nap. Tehát, hogy akkor már csak 5 nap volt. És ott látszott, hogy néhány ember egyébként őszintén mondja, hogy telefonáljon haza, de néhány emberben láttam, nagyon-nagyon látszott, hogy nem azzal foglalkozik, hogy egyen vagy haza telefonáljon, hanem az ő saját megítélésével, hogy mit mondanak majd róla otthon. És a félelmei miatt mondta azt, hogy hát természetes, és teljesen egyértelmű, hogy neked haza kell telefonálnod, hiszen van egy másfél hetes kapcsolatod, és aztán a telefont be se tudtuk tenni, mert arról szólt, hogy Edzel,
Aha! Jól és vagy? Amúgy, hallod? Halló? Nem. Itt vagy? De most hallod? Angéla, és mit csinálsz? Edzel, az jó. Aha, az jó. Na jó van, puszi. Tehát, érted? De ők úgy döntöttek, hogy inkább telefonálja haza, mert az milyen cuki, de közben nem volt őszinte. És én erről beszélek, hogy nagyon érdekes, szocializálódott ez a fajta celebes szereplés 6-8 évhez képest. Hogy 8 éve az egész sokkal őszintébb, sokkal bátrabb, kevésbé megfelelési kényszeres szereplés volt, mint a mostaniaknál. Aha. Hogy mit mondanak otthon, mit mond a Facebook közönségem, mit mondanak a nézőim, mit mond a magyar nép, ha most ha bármi rosszat teszel, ez az ország bárkit mágián eléget. Tehát a Bödőcsnek van a legjobb mondat, hogy lenne atombombák, azt a saját fejünkre dobnánk. Aha. Ez így van. És az ettől való félelem miatt volt ilyen. És ha annyit fordítunk rajta, mert akkor ezt az oldalt értem, hogy azok viszont, akik túl szerepelték a sót, és vitték a hátukon, ők azért voltak ennyire aktívak. Nem, ők azért, mert őrültek. Ja, mert ők ilyenek, világos. Hello, Éva. Tehát az Éva nem azért szerepelt így, mert ő 8 éves ugyanillet van. Tehát vannak a teljesen bipoláris, teljesen extrovertált őrültek, nekik teljesen mindegy, hol van. Aha. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. Hozzánk pedig megérkeztek a második széria lakói, így fogalmazzak? Lakói. Igen. Dugel lakó, igen. Jó reggel. Jó reggel. Andi, Aleska, Fáko, Éva, hello. Jó reggel. Jó reggel, kívánunk nektek. Fura így őket ruhában látni. Már nem, mintha messzelen ülhetek volna, nem, Jani? Főleg Aleskát. De hogy jött veletek Bogi, ugye a sajtós, és mindenki kisvinkelve, mindenki hajat mosva, mindenki ruhában. Nem csak sérezzük így magunkat, amúgy. Elegánsak vagyunk. Pákokám, mindig aki beszél, jó, az húzza oda a mikrofon, mert két mikrofon van és négyen vagytok. Te növeszted a hajadat, Páko? Igen. Már majdnem olyan hosszú, mint az enyém. Persze, hazajöttem, kicsit megfázok, tudom. Arra gondoltam, hogy meg. Hát ideg van. Nem akartál kint maradni? Jó, nem akartál kint maradni? Barátaid, rokonok, meg nekünk jobb lett volna. De már ott is maradtam, mert mivel nekem már két hazám van, afrikai hazám, és van Magyarországon. De tudod, azt mondta, édes itthon lenni. Mondjad, Andi. Igen. Azt mondta, hogy Kuki a tesója, és Kuki már itthon van, úgyhogy végül is a család itthon van. Nem? De utána abszolút. Azt mondta, hogy Éva meg én vagyok a lány testvére. Igen, én a Pákónak vagyok a húga, és kérdeztem még a bunyós picit, hogy apa, miért más színű a Pákó, mint mi? Hát azért, mert anyádhoz egy afrikai kéményseprő beugrott. Jézus, atya úristen. Szép a család. Pákó, te hogy késted le, mert arról a műsorban is keveset beszéltünk, hogy te hogy késtél le egymás után két repülőt? Azt mondd már el nekem, hogy mi ott álltunk, mert fogadtunk téged, ugyanis mi forgatni akartunk veled egy megérkezést, hogy te megjössz és leforgatunk egy kis filmet, még arról is volt szó, hogy csinálunk veled egy átverést, amiről te nem tudtál, de azt végül is lefújtuk. Hogy késtél le te két repülőt? Azt mondd meg nekem. Az első repülő, Kremszben úgy késtem el, hogy elmentem így bogáként enni. és arra gondoltam, hogy nagyon éhes voltam, de gondoltam, hogy mielőtt bekotozom a dzsungelbe, szeretni, hogy a betonni a gyomromba kajával, hogy és elmentél lenni, és elment a repülő. Igen, elment a repülő. Majd leültél, hogy jön a második repülő három óra múlva. Igen. Ez kérem szépen, hogy úgy volt, hogy a más kapu előtt álltam. És akkor akkor szóltam a szekesztőségnek. És a második gépet úgy késted le, hogy rossz kapunál álltál? Igen, rossz kapunál álltam. Tehát elmentél a jó kaputól, de nem találtál vissza. De Balázs, ne csodálkozz, egyedül voltam, egyedül utaztam el. Nem csoda, hogy egyáltalán ne eszkülítik. Egy rossz útra, hát most értelem, most benne van a paki, hogy elkésebb, hogy valami történik velem, értelem. Hát annyira szónyú volt egyedül utazni. Ilyen rossz útra. Ti már bemoltatok a táborban, nekünk volt egy kis izgalom, mert nem érkezett meg az első repülővel, nem érkezett meg a második repülővel, még mindig ott állt a magyar stáb, hogy fogadja, és a harmadik valamikor este jöttél éhes meg. Éhes voltam. Éhes voltam. Pákon mindig éhes volt. Igen. Milyen a fogadtatás, Andi? Milyen véleményekkel szembesülsz? Mit mondanak? Ugye nyilván nagyon máshogy értékelitek a dolgot, már mint Éva és Andi. Te mit mondasz? Vagy ugye mi? A barátaim azt mondták, hogy fú, egész jól jöttem ki belőle, de hogy az Éváik ugye arról beszélgettek, hogy én milyen vagyok az ágyban, azért az már sok.
Én azt hittem, ez nem vágják be. De nem aranyos, hát kimegy egy tévéműsorban. Ezt egyébként a Szilvinél is nagyon szerettem az első szériában, amikor Szilvi néhányszor ledobta a textilt. Majd teljesen kiborult. Te nem dobtad le, de hogy Szilvinek is ugyanez volt a reakciója, hogy ő azt hitte, hogy egyébként, hát ez fura, mert hogy ő nem tudta, hogy ő bekerül úgy, hogy levetkőzött. Miközben monokinizett a folyóparton. Igen, miközben 24 óráig monokinizett. Igen. Szóval, hogy, ja, hogy kibeszéltek téged, hogy milyen vagy az ágyban. Igen. Ez úgy furcsa volt, mert ők nem tudhatják, ugye, hogy milyen vagyok az ágyban. Furcsa, mert mi is beszéltünk. A közérben a néni jön oda gratulál, hogy Andikám nagyon, és az a szemét, és ez, és miért nem húztad ki. Várjál, az Andrásnál gyorsabban tudod küldeni valaki gratuláló SMS-t? Tényleg, ki volt az első, aki írt? A Bárdos András? Gratulál. Igen, ő is írt. Ő is írt. Mit mondanak így az utcán az emberek oda? Nem voltam még az utcán, igazából otthon a kanapén feküdtem, és elkezdtem visszanézni az adásokat, hogy ti milyen hülyék voltatok. Nem, még veletek egyébként egész, még veletek egész normálisak. Ja, hogy akkor még nem volt így nem, reakció. Még nem mentem ki az utcára. Aha. Nem mertem. Én már voltam a Kampónába. Éva, nem mondjunk helyeket, csak mondjuk azt, hogy bevásárlóközpont. Meg akartak verni inkább, vagy szerettek? Mert azért te véleményes vagy. Szóval, Aurélióval voltam. Az erős csapat. És az a durva, hogy odajöttek hozzám az emberek, és örjöngve gratuláltak, és én csodálkoztam, hogy nincs negatív, mert egyébként az internet tele van negatív és mocskolódó kommentekkel. Az internet az egy ilyen világ. De nagyon nehezen viselek lelkileg, mert tényleg, amit hallgattam és amit mondtál, hogy ez a jó és a rossz küzdelmévé vált, és tényleg a mesékben is és a valóságban is a jók győznek, és a rosszak elnyerik méltó büntetésüket, egy műsorvezetés, köszönöm szépen. És egy ember, az Aleskával voltam szombaton egy szórakozó helyen, és egy ember mondta azt, egy... Ez már hakni volt, ahol meghívtak benneteket, hogy álljatok a bárpultán? X-faktoros zárókbuli voltunk. Ja, azt hittem, hogy ez már hakni volt. És oda jött hozzám egy fiatalember, és azt mondja, hogy Éva, te nagyon gonosz egy ember vagy, mondom, te meg részeg! Igen, mi erről beszélgettünk a Ferivel, hogy van ez, hogy vannak karakterek, akik csinálják a műsort, én azért de mégis vannak karakterek, akik közben megnyerik ezt a műsort, mint a Keleti Andi, vagy a Marian, vagy a Madár, vagy az Andi, uh-huh. És próbáltuk boncolgatni, hogy mi lehet ennek az oka, nem? De valószínűleg akkor tényleg ez, amit most te is a elmondtál. Mesékbe. Ez a mese szerintem, igen, miatt nem nézik, de a jónak kell nyerni a mese végén. De egyébként én tisztában voltam vele, ez hozzátartozik az elejétől fogva, hogy én ezt a műsort nem nyerhetem meg. Ha nagyon úgy viselkedtem volna, tényleg azt a nagyon cuki énemet adom, és vicces vagyok, akkor talán. Van? Én is bizonyíthatom. Egyébként van, tehát én ezért nem tudok rá haragudni egyáltalán. Hogy jött elő a regressziós hipnózisban? Cuki és aranyos ényét, te is felfedezted? Van olyan oldala, én arra koncentráltam végig. Igen. Hogy azt lásd benne. Igen, amúgy Évával azért is lettünk ő mi például jobban, mert én azért véltem felfedezni, hogy ő aranyos és kedves, csak megvan benne ez a kis skizó hajlam. A kamerák előtt ugye szeretek játszani. Uh-huh. Mint a Pákó. Uh-huh. Hát, én azért sokat voltam a Pákóval, azért a Pákó nem játsza, ő ilyen. Mondjad, Pákó? Azért szeretem az Éva, mert Éva, szeretem ahogy eljátszottál a dzsungelbe, a kapuba jött nekem, hogy majd találtam az a partner, akivel tudtam minden. Hát hasonlónak Pákó azért. Aki igazatokban Éva az a típus, akiben tényleg van szeretet, mindig visz virágot az ellenségei sírjára. Azt hozzáteszem, hogy én élveztem azt, hogy én 9 emberrel konkrétan úgy játszok, ahogy akarok, és azon voltam kiakadt, hogy bármit megcsináltathatok velük, egyszerűen nem buknak ki. Mondom magam, és ezért buktál te ki, hogy milyen unalmasok ki, vagyunk. Hogy milyen unalmasok, hogy egyik se borulket, mondom, nézem, csicskáztatom őket, hideg, meleg, megcsinálják a feladatot, és konkrétan senki. Mondom, ezek nem tudom, ezek vasból vannak. Igen, például az a... Húzod a mikrofonot. Próbáld ezt a mondatot megjegyezni, Cici, hogy a mikrofont húzod, de mindig jó közel. Például ezt a emlékszere Éva, a fogkefe, tudod? Ott én bebuktam teljesen a Krisztián előtt, mert olyan bénám... A Krisztián a kuki. Nem, a Pars. Ja, Pars Krisztián. A Pars Krisztián előtt bebuktam, mert nagyon bénát csináltam. Hát meg a saját ágyadban rejtetted el a funkát. Igen. Hát ez még jó, nem a hát meg mondtam, hogy a kolát rejtsd el, és végül ugye beleittál. Mi volt az, amit a legjobban szerettetek, Andi? Tehát a szabad ég alatt alvás, mikor a hideget nyilván az esőt kevésbé, de ugye azért akik nézték ezt a műsort, talán nem is érték, hogy azért ez ugyanakkor mekkora élmény. Nem, hogy 16 napig folyamatosan szabad ég alatt aludni, hideg vízben fürdeni, élmény az idézőjeles, most vagy jó, vagy rossz. De olyan tapasztalás, amit szerintem itthon nem tud az ember megtapasztalni, kiszakadva a mobiltelefon, az internet, a fórum, a Facebook világából. Hát pont elmondtad azt, hogy a természetben és a természettel együtt élni, az maga volt a csoda, hogy nem nézted az órát. Persze próbáltunk tippelgetni, hogy mennyi lehet az idő a nap állásából, aztán sose tudtuk, hogy végül is mennyi az idő, és ez így volt rendjén.
Aztán ugye a tisztálkodás okozott egy kis nehézséget, de hát ki hogy megoldotta, igaz, Pákó? Mindig oldok magam a dzsungelbe ezt a vudu. És ezáltal én megtudtam, hogy ányorával a vudu. Azért én nem irigyellek benneteket, ha 24 órán keresztül hallgatni. És a vuduval tisztálkodott is. És minden percben elmondta, hogy a dzsungel az én hazám. Ezt tudom. És csak az összefoglalók, Balázs, ami nem az... És nekem kellett volna menni. Várjatok, csak ne beszéljünk egyszerre, mi Pákó nem fürdött, Andjára akartak kiukani? Csak a vuduval, hát végülis megtanult majdnem úszni is. Azt azért hozzá kell tennem, hogy a Pákót mindig elkísérte valaki fürdeni, vagy a Bunyós, vagy a Kuki, mert egyedül nem mert fürdeni, mert ugye félt, hogy belesik, és ő nem tud úszni. Figyeljetek, a bátorságpróbán, én elmondtam a Pákónak, hogy van egy olyan bátorságpróba, ahol ugye te voltál Éva meg a Pityú, hogy le kellett csúszni egy csúszdát. Beesett a vízbe. És én mondtam a Pákónak, ez nem kerül műsor, hogy Pákó, emelt fel a fejed, mert nem tudsz úszni. Igen, nem. Most rájöttünk Janival, hogy Pákóban az alapvető ösztönkör, a túlélés ösztönköre sincs meg. Tehát a fajfenntartás, az életben maradás, ez egy dolog, de hogy az legelső ösztönkör az életben marad. Ösztöne, ugye túl, és nincs meg, ő beesik a vízbe, és arra nem képes, hogy felemelje az a fejét. Az a durva egyébként, hogy ugye az értelmi képességek egy dolog, de hogy még az ösztönök sem fejlődtek ki benne, egyedül a fajfenntartás. És utána ugrott egy csávó, emlékeztek mindig. Én szóltam a magyar rendező srácnak, a Daninak, hogy szólj egy dél-afrikainak, hogy be kell ugrani a Pákó után. És a dél-afrikaik mondták, hogy persze, van rajta mellettő mellé, hagyjuk. És állt egy ember, egy dél-afrikai srác, egy granger, aki az állatokat hozza, meg kaszkadőrön biztosít, aki nézte, hogy a Pákó mit csinál a vízbe. És a tizedik másodpercnél rájött, hogy tényleg nem fogja felemelni a fejét. Rajta van a mentő mellé, de nem emeli föl a fejét. És Sávó így állt, nézte, Pákó már nagy, aha, akkor megyek. Levet között és beugrott. Mi történt ott, Pákó? Miért nem? Miért nem emeled föl a fejed? Hát nem félem, én félek a víztől. A víz nem az én barátom. De ha valaki mentő mellé is felemeled a fejed, akkor nem tudsz megfulladni. De az képtelen voltam ezt megcsinálni, mert amikor beestem a vízbe, onnantól kezdve én már pánikba estem, hogy innentől már csak haláljon. Hozzáteszem. Hozzáteszem, hogy mellig ért a víz. Egyébként igen, mellig ért a víz. Milyen volt az éhezés, Andi? Az hogy bírtátok? Erre kevesebbet tudtunk beszélni. Ki az, aki nagyon szenved? Én voltam a legszigorúbb, mert hogy én osztottam a kaját, és hogy én igazságosan igyekeztem osztogatni, és ugye első este nem kaptak például a Kuki ételt, pedig éhezett. Úgyhogy hát nem tudom, kicsit gonosznak éreztem magam. Aleska volt ebben a leggyengébb láncszem, mert ő olyan falánk volt, hogy elsőként állt ott a bográcshoz, és a repetált még csak. Ezt hallottam, ezt szóval teljesen megdöbbentő, hogy félrelökött idézőjel sem mindenki, hogy ennyit ugyan. Bennem konkrétan bekapcsolt ez az ösztön, hogy én nem akarok éhen halni, és mindent megtettem, és mindenkit azért, legyőzött ahhoz, hogy elhessen. És annyira kedves volt egyébként mindig, amikor befejeztük az étkezést, akkor mondja, maradt még rizs, igen. Van mindezt ezen, még bal. Mindezt ezen a hangon egyébként. Igen, ezen, igen. Után arrébb tett egy kicsit a tükröt. És utána kikanalazta még az edényt, a maradék égett rizs szemekért. És Aleska, ez már profi smink rajtad, vagy hoztál el egy darab szenet? Hoztam magam egy nagy zsákba, hogy itthon is tudjam használni, mert annyira bejött. Végül is természetes alapanyag. Feri, mondhatod, hogy akarsz amit kérdezni? Van egy játék, nem itt a rádió stúdióban ülünk, hanem egy szobában ültök mindannyian külön, előttetek van egy fehér lap, magatokat nem mondhatjátok, kinek, tök őszinte választ kélek, kinek kellett volna megnyerni szerintetek a versenyt, Aleska kezdé. Négyünk közül? Ne, tehát te nem játszhatsz. Kukinak. Kukinak kellett Kukinak. Volna. Én is azt mondom, Kukinak, abszolút. De számomra műsorvezetőként a Kuki nem csinált annyi mindent, de Kuki egy nagyon jó ember egyébként. Pontosan csak azért, kérdés, mert hogy neki... az számít-e, hogy ki milyen jó ember, vagy ki milyen sót csinál. De az elején nagyon ment a ninjával. Tehát ő úgy elvitte, és elfáradt. Nem volt róla. Meg túl sokat beszélgetett Andrással. Szórakoztató volt. Én jókat nevettem rajta személy szerint. Igen, ez így van. Ahogy Andi is mondta, hogy elfogyott a Kukinak ez a szórakoztató oszton, de amikor megjöttem, a dzsungel király. Ne, akkor ne. Azért húzódott háttérbe a Kuki, mert megjött a budumester. És ami például, én az Annással nagyon kevesen tudtam utólag beszélgetni. Neki volt egy bátorság próbája, ahol meg kellett inni a dolgokat, szerintem ő ott tört meg. Igen. Több szempontból is, ez egy nagyon érdekes pszichés jelenet volt ez a bátorság próba. Megcsinálta, de igazából neki ott nagyon sok minden leesett. És amíg ő próbált ebből az egészből egy kicsit kinmaradni, amíg próbált ezt az egészet megúszni, és minden bátorság próbált méltósággal megcsinálni, ott az ivósnál nem volt kiút. Ő ott tört meg több szempontból, és egyrészt fizikailag, hogy azt meg kellett írni azt a mennyiséget. Kettő, nem tudja azt mondani, hogy nem ette vagy itta meg ugyanazt, mint Éva Aurélió, tehát idézőjelesen ő celeb lett.
De volt olyan pontja a dolognak, amikor ő egyébként jól érezte magát? Vagy ő azt mondta, hogy ő én szereti ezt a műsort? Én biztos vagyok benne. Mi beszélgettünk, akkor igen, jól érezte magát. Szerintem meg Kukival is, amikor beszélgettünk. Amikor visszafelé becsekkol. Szerintem a castingolós feladatnál is, ugye ő kapott egy ilyen castingolós egy feladatot. Egy híradós castingot, azt láttam. Szerintem azt ő nagyon élvezte. Én akkor láttam őt a legjobban elemében. Igen, ott látszott rajta, hogy tényleg élvezi az egészet. De egyébként én azért feszélyezve éreztem magam, meg én azért konfrontálódni sem akartam vele, mert azért ő egy Bárdos András. Addig volt béke a táborban, amíg ott volt András. Igen, mert elszabadult Éva és a pokol. Muszáj volt! Igen. Nekem a Peti mondta, amikor kijöttünk, hogy az András felé valaki mindenki úgy közelített, hogy a tanár úr. Igen. Igen. Ez miért nem volt ránk igaz, Jani? Mi miért nem tiszteltük ezt? Milyen rossz emberek vagyunk? Akkor mi nem tanár urasztuk. Mi csak azt mondtuk, hogy egészségedre, András. Jó étvágyat kívánunk, Bandi! Mert hogy mi masszívan bandiztunk egyébként. Megmondom miért, azért, amiért én az érdi műhelyt látogattam annak idején a médiai iskolába, és nem a Bárdos. Bennünk ez a tisztelet, belülünk ez a tisztelet kicsit hiányzik. Az András azt mondta rólatok, mert hogy beszélgettünk, hogy kérdezte a Kuki, hogy de hát hogy beszélnek már rólad a Balázsik, és azt mondta az András, hogy ez a dolguk, igazi profi műsorvezetők. Szóval ő ezt abszolút nem vette. Szokott. Hát egyrészt örömünket is leltük benne azért, hogy Bárdos Andrással megjutott három fűrtojást, azért ez mindig egy nagy televízió. Ha még az lett volna, de iguána volt. Iguána tojást, igen, kettő, hogy hát nyilván nem is nagyon tudunk vele kivételezni. Fura volt visszaállni? Vagy nagyon, én amúgy nem tudok nem aludni, itthon annyira rossz bezárva. Ha mennyi kell Népligetbe velé fel. Hát így is gondoltam, hogy kifektek a teraszra legalább. De védekez. Mondjad, Andi. Nem, hát én is ezt mondtam a Leskának, hogy feküdjünk ki a teraszra egy-két napra, rakjunk tüzet a parkettel csíkokból, és akkor visszajön az a hangulat. De azt mondjuk a füstös hajam az még mindig megvan. Én nagyon boldog vagyok már, hogy itthon lehetek, mert ez számomra azért azt hozzáteszem, hogy más forrókon is elmondtam. Nekem nehezebb volt ez a 17 nap, mint 6 hónap való világ. De mitől volt ez ennyire nehéz? A fizikai körülmények között? Nem. Én nem is voltam éhes, én azért, mert olyan emberekkel voltam összezárva, ugye ez már, de nem azért, mert hogy 9 olyan ember, aki ugye nem csinál konfliktust, és ugye én voltam az egy, aki generál, és nem volt mellettem partner, mint mondjuk a az Alekosz. A extrovertáltabb emberek igen, vannak nyilván. Igen. Civilek, extrovertáltabb, kevesebb nehéz veszíteni volt, valóval is nehéz nyilván. Nehéz volt fejben, meg idegileg, hogy például volt olyan, ezt elmesélem egy titkot, jó? Na. Hogy megcsináltam a balhét mondjuk a Leskával, és mondom, na, jó van, akkor lefekszek most aludni, megvan a mai adás. És ezek után nem is segített a konyhába, meg semmi, mert ő elintézve érezte a dolgát az napra. Megfelelt az elvárásnak. Ki gyűlölsz a legjobban? Én nem gyűlölök senkit. Ki utálsz a legjobban? Mindenki. Kit nyírnál ki a csapatból egy pohár vízben? A csapatból senkit. A csapatból, akiket én karakternek tartok, és továbbra is fogom velük tartani a kapcsolatot, a Leska, Kuki, Pákó és Bunyós Pityú. Andit egyébként továbbra is azt gondolod, hogy ti raktátok föl a térképre azzal, hogy rászálltatok? Meg kíváncsi, hogy Andi mit mond erről. Tudod, mi a durva? Én azt mondtam Andinak a második napon, és én tökre szerettem őt, hogy te vagy az az ember, akivel az életemben nem lesz konfliktusom itt bent, mert olyan vagy magamban mondtam, igen, mint a Andi nagyon ügyesen, valahogy így ezek úgy pattantak le róla, és téged ez borított ki leginkább, hogy nem találsz fogást az Andi. Nem, tehát, hogy fasztus, nem. Utána, nagyobb... hogy hisztizett, meg a balhézott velem, utána azért odajött, hogy jó, figyelj, nem is gondoltam annyira komolyan, mert végülis tök jó fejcsaj vagy. Szóval nem lehetett tudni, hogy most mit gondol ő komolyan. Nem. Szerintem a térképre egyébként a patkányos bátorság próbával tettem föl magam, illetve egyébként azzal igen, az elszólással, igazabban. Hogy a Kuki azt mondta, Kuki hogy föl. Nekem kell lenni a dzsungel királyának. Na, én az azt tudtam, hogy kiüti a biztosítékot Baukó Évánál, szóval onnantól elindult a meg a bátorság próbád egyébként igen. Tényleg. Azt nem kellett volna mondani a Kuki, hogy a tábor vagy, hogy te fogsz megjelni a dzsungel királynője. És nem jött rám ilyen csúnya. Tehát a Kuki mondta, nem az Andira. Igen, mert én is ránéztem a táborba, hogy Andira, hogy ez mi szólsz, csak mondta Éva, hogy na, az, na jó, a te megnyered, ekkora botlány lesz, mert igaza van, igen, ekkora botlány, mert tényleg igaza van, mert abszolút Andi a táborba, te egy rendes jó szívú csaj vagy, de azon kívül... És miattam volt tiszta a WC, meg kapták kaját, és ezt azért nem hangsúlyoztátok, mert ez mint a természetes lett volna. Te voltál a buzi felelős, tényleg? Ezt nem is tudtam, hogy emiatt csomó, de nem láttunk azért. Önként vállaltam, mert egyszerűen például Éva környékére nem ment, amikor ő felelőse volt. Én amúgy elmondom, hogy amikor egyszer elmosztották, akkor szóltam Kriszta a drágának, hogy jaj, nem látok, nehéz a WC, de segíts, és megcsináltattam vele. Éva, te! Komolyan mondom, neked
kéne menned egy női börtönbe. Egészen biztos vagyok benne, hogy de ez foglalkozások. Még egyet el szeretnék mondani, hogy ugye én megbékültem abszolút azzal, hogy Andi nyert, de hogy tényleg, amit mondtam, hallgattam is, hogy a magyar emberek tényleg azt nézik, ugye, aki szórakoztató, és az be egészen a döntőig ugye elküldik. Igen, de Andival szeretnék inkább egy háztartásban élni. Hát, pedig velem is lehet, nálam bárki bármit csinálhat, még italal is meg tudom kínálni, mert van nálunk pia is, bár én nem iszom. Nálad anarchia lenne. Nálam azt csinálnak mindenki, amit akar. Egy olyan fontos kérdés foglalkoztat minket a Jánossal, Andrással kapcsolatban, hogy is hányadik napon sikerült budira mennie? Mert ugye nekünk panaszkodott az elején, hogy... Volt egy ilyen, hogy félrehívott, beültett a könyvtárba, és azt mondta, Andi... Mert nem láttuk a tűzi játékot. Sikerült. A lombok miatt. Sikerült, Andi. Aztán neked mondta, nem? Kezet fogtál, és azt mondta, hogy örülök, András, a magad kis visszafogottságával. Örülök, Andi, András, az nagyon jó. Hazatértem. Nem árulhatom el a műhely titkait. Folyamatos téma volt, tehát hogy nem csak az András, hanem mi is egyfajtában ezzel küzdöttünk, és ez egy napi téma volt, hogy na neked sikerült, vagy neked sikerült. András ott követte el a hibát ezzel kapcsolatban, hogy bement a riportszobába, és elmondta ezt egy hasznos szinkronban, hogy neki több dolga van, a borotválkozás, a higiénia, a fürdés, és nem tud elmenni budira. Mi álltunk, néztük az összefoglalót, ezt egy tollal feljegyzeteltük, Andrást felhelyeztük ezzel a térképre, a budi térképre, és négy napon keresztül azért izgultunk az élőadásban, hogy Andrásnak vajon sikerült-e. Ha ezt nem mondja, nekünk fel se tűnt. Bizonyára sikerült. Ha más nem, a koktélos bátorság próbája után tudti. Az biztos. Hát nekem 5 napig nem sikerült, és amikor az Aleskával boxoltam, ez volt a legnagyobb problémám. Jó, de ez azért ne erre fog. Mit mondta András, amikor visszament ezután a bátorság próba után? Ő 2 napig szegényként nagyon szenvedett. Őt megküzdött azért, hogy Csillagot vigyen haza, de én oppá picit sajnáltam. És kedvesen volt igazából beszélni, tehát aha. Elvettétek minden kedvét, azt hiszem, a játéktól, azt a maradékot is, ami volt neki. Én ott tudtam, hogy ő megtört fizikailag, lelkileg és mindenhogy egyébként, és megviselte ez a műsor, hogy írta a blogját. Ugye a blogját ő úgy írta, hogy leírt egy darab papírt, kapott egy ceruzát, kiadta, és a szerkesztők egy beléptek az ő felületére, és begépelték. És ez nem titok, ezt elmondhatjuk. És ott leállt a blogírás. És az utolsó 4-5 napban már nem jött semmi. És kérdeztem, hogy mi van az András, nem ír blogot? És mondták, hogy 4 napja semmi. Vagy 3 napja de semmi. De az benne volt, hogy ő beállt a sorba ezzel? Nem az, hogy beállt a sorba, szerintem egyszerűen elfáradt fizikailag, idegileg. Nehogy azért gondold el ilyen csapattal. És hát a gyomrában... Éva, Páko, Aleska, azzal van, meg egy bárdos. És a gyomra már nem vette be, se őket, se a koktélt. Beosztotta Pákóval mosogatni, tehát hogy egy bárdos Páko mosogatás. Igen, azért bevallom, direkt volt, hogy egy kicsit még fokozzam az András hangulatát, de amúgy nekem mondta az András, hogy ő azért nem írja a blogját, mert már nem tudja kívülről nézni, mert annyira belekerült a szituációkba, hogy már ő is így inkább mint a többi lakó. Hát meg nekem sokszor mondta mindig, amikor ilyen kecske szart kellett takarítani, hogy Éva, már megint ott van, mondom, nem baj, majd csináld akkor meg te. Jó, de neki valami fóbiája van ezzel kapcsolatban. Hát tisztaság, szerintem tisztaságmániás, de amúgy nem baj az, csak hogy lehet, hogy ő ilyen nagyon durván, nem? Mi arról beszélgetünk itt még a hírek előtt, hogy mennyit változott a szereplés az elmúlt 68 évben, hogy például Peti jelenete, amikor egyen vagy telefonáljon, az mondjuk hogy történt volna mondjuk 6 vagy 7 évvel ezelőtt, amikor még nem volt ennyire Facebook függő mindenki, nem volt ennyire erős az ítélkezés az emberek szempontjából, nem volt az, hogy ha én most döntök valamit, hazamegyek, ott egy fél ország megutál, és én azt mondtam, hogy szerintem 6-7 éve az előző szériában még inkább úgy döntött volna a csapat, hogy egyen, se úgy, nem úgy, hogy Peti telefonáljon. Olyan szinten volt félelem, mind a két szériában egyébként, hogy ki hogy viselkedik, illetve kinek mennyire sérül a megítélése, ha hazamegy, hogy ez kicsit így a kollektív hazugság része is, pont erről beszélgettünk, hogy 8 éve még valahogy őszintébb szereplés volt. Nem akarok nagyon filozofálgatni, meg ennél a műsornál talán fura is lenne. De vagy 8 éve kevesebb volt a kaja, most szerintem ez tök elég volt, és inkább telefonáljon valaki haza a szeretteihez. De szerintem elég, az a... mert végig panaszkodta mindenki. Szerintem a Balázsnak lehet az a... Jó, én is, de... Aleska, neked egy bográcsgulyás lehet, egy 6 literes bográcsgulyás lehet volna. Neked ez úgynevezett ökörésség nevű betegség. Figyeljetek, szerintem azért van a Balázsnak igaza, mert pont ezt éreztem, és ezt mondtam is a riportszobában, hogy ez a csapat az elejétől fogva, ez a szeressük egymást gyerekek, megfelelés, és nem akarta senki a negatív ényét mutatni. Álltam oda, hogy negatív vagyok, nem baj, sót csinálok, sót csinálok. De ez nem a csapat hibája, ez a úgy Facebook, tudom, hogy ez az úgy, mond, ez a nagy társadalmi kollektív hazugság, hogy mindenki megfelel, mindenki kifelé kommunikál, igen, mindenki egy kicsit inkább foglalkozik azzal, hogy milyen lesz a megítélésem a műsor után, sem, mint hogy én valamire őszintén reagáljam. Aztán csak rá bólintottál te is, Éva, és látod, nem változott semmi, azért és ugyanúgy utálnak. Figyelj, azért bólintottam rá, mert a Bárdos Andrásnak ott volt a szó. Éva, ez a műsor véget ér, te kimész,
és arra gondolj, hogy mit fognak szólni az emberek. Ott a mondatot felraktam úgy, meg nekem kellett a kaja, meg minden, mert amúgy nem engedtem volna, meg két hetes szerem, mert igazából pont telibe. Na mindegy. De ezért de hát jó. Te mondtad, hogy nem voltál éhes, tehát akkor minek, minek tartottad volna meg? A csokit, és összefutott a nyálasztán. Meg a kávé. De, mondja, Tálko. De a visszanézzük a 8 éve ezelőtt, a Angéltinában a Szilevelem is meskénye. Emlékszünk. Sokan, sokan a botrányosabb a csapat. Hát ott volt a... Erősebb önkontroll volt, igen, ez így igen, van. Ott volt a Johnny, aki állandóan nem bírt a magával, Deuce John. És amikor megérkeztem Dél-Afrikába, a dzsungelbe, és láttam a ízi csapattársaim, hogy itt inkább a szeretet, ilyen szeretet vonalát akarnak ízi fordulni. Ez nem feltétlen baj, én nem azt mondom, hogy ez baj, ez most egy társadalmi jelenség, hogy mindenki jobban foglalkozik saját maga megítélésével, és azzal a kollektív dologgal, amit gyárt maga köré, és ez igaz minden közszereplőre, minden emberre, arra is, aki nem közszereplő, mint 8 éve, amikor fontosabb volt az egyéni érdek, semmit az, hogy mit mondanak rólam, mert talán nem is volt ilyen indulat egy tévéműsorban, nem is volt ennyi frusztrált ember, aki egy tévéműsoron keresztül vezesse le az indulatát. Most az Éván, egy Aleskán, egy Andin, vagy egy Pákón, ez 6-8 éve nem volt, mert az emberek sokkal kiegyensúlyozottabbak voltak. Ma egy műsor az nem más, mint indulat levezetést. Igen. Nem azért utálnak, nyilván a személyiséged miatt is, de rajtad keresztül a saját indulataikat vezetik le. Mondjuk benned van utálnivaló is, Éva, ugyanakkor. Persze. Tehát nyilván, hogy azért sokan ezért, de ez egyfajta indulatlevezetés. Egyébként írtam egy mondatot, bocsánat, ezt felolvashatom, csak egyetlen egy mond. A hivatalos oldalamra figyelj. De miért összetett hogy... szó van benne, miért kellett leírni? Nem, azt írtam az embereknek, akik annyira fikáznak engem, hogy örülök, hogy személyem segített sok családi munkahelyi feszültséget levezetni. Ebben is van igazság, de nyilván okot is adtál rá. Nem baj. Ezt is el kell, hogy mondjam. Na, de jó élmény volt akkor tulajdonképpen. Nagyon. Szuper csapat. Mondjuk most, hogy mondod, tökre kipróbálnám azt a társaságot, akik 6-8 évvel ezelőtt voltak. Tehát nagyon szívesen nagyon érdekes elhelyezném magam. Igen? Igen? Most már lenne kedved egy ilyen nagyon egy még görnyöngő, még extrovertáltam. Vajon meddig bírom? Szerintem az Andi megedződött velem, nem? Ez is neked köszönhető. De nem úgy értem. Ja, hogy ő is nehéz az volt az igazi iskola. Tudjátok, fel is hívott, hogy husikám, he, jó lett volna, ha én is vagy vagyok a csúgyban. Gratulált Szilveszter gazda, igen? Igen, igen, gratulált, és meg is hívott egy nagy disznóölésre is rögtön, úgyhogy... De pont akkor programod van sajnos. Sőt, hát már 3 disznót akkor levágtak, amikor nyerték. Nyert az Andi, vágd el anyakart! Hát az nem a miénk! Igen, egyszer egy jó best of-ot ebből meg lehetne nézni. Mind a 4 szériából a legörjöngőbbet, de hogy legyen ellenpont is, egy-két visszafogottat is, mint például az Andi, a Marian vagy az Andi, berakni egy Aurélio, egy Laci, egy Pákó, egy Éva. Imádnám, én imádnám. 3 nagyon visszafogott, és 8-10 totálisan extrovertált, teljesen örjöngőbb. Nézzétek, mi van a való világban. Az emberek ingerküszöbe is egyre feljebb. Megy, nem tudom, hogy ez kinek a hibája, vagy minek a hibája, de mondjuk egy ilyen celeb vagyok best of-ot, egy szériába lerakni őket a dzsungelbe, nekünk semmit nem kell csinálni. Nem, semmi. Hátradőlnék, és azt mondják, hogy csináljátok. És lenne egy külön Bárdos András, a celeb vagyok, vagy nem, vagy mégis, vagy de, vagy mégsem. Címmel. Egyébként nagyon sok olyan kommentet kaptam, hogy az egész műsort én és a Balázs, illetve a Jani vittük, elnézést, ez ilyen promó. Éva, de nekem nagyon sok ismerősöm ezt mondta. Én úgy szeretem, hogy te itt tolod magad egyébként. Tehát, hogy neked még mindig szükséged van arra, hogy bizonyítsál, hogy nem, mondd, hogy meggyőzd az embereket, hogy miattad nézték mondom, ezt a műsort. Hogy miattad, hogy egyszerűen annyira showmenek voltatok nem, ketten. Ez nem azért volt jó, Éva, ez azért jó ez a műsor, mert az ellenpontok is megvannak. Mert ott van egy Bárdos, mert ott van egy Andi. Volna. Ugyanis nem jön ki, tehát az ember, ha nézőként azonosul valakivel, azt mondja, hogy szeretem ezt az Andit, olyan kedves lány, de bunkó, gyűlölöm az Évát, hiszen bántja azt az aranyos kedves lányt. Ha csak olyanok vannak, mint te, akkor egy nagy masszív őrjöngés, és viszont a néző azt mondja, hogy nem igazán tudok kivel azonosulni. Ha van egy jó karakter, mint az Andi, van a rossz, akkor innentől kezdve lesz egy mese, igen. Mindenki azonosul valamivel, és népharagod vált ki, hogy vajon ki nyer. Tematizálja a közvéleményt, és azt mondja, hogy szerintem az Andi megérdemli, vagy az Éva megérdemli, mert azonosul valamelyik ötökkel. Ha csak Évák lennének, ott felgyújtottátok volna a dzsungelt, és végre lenne a műsornak. Az első nap, miket onnan kilakoltattak volna, az biztos. Figyelted, ahogy felvezette egyébként a gondolatot, hogy Balázs, én és Jani. Magassági sorrendben. Amúgy visszatérve egyébként, én a bátorság próbákat élveztem a legjobban, az volt a legjobb része ennek a kis dzsungelkalannak. Bár az utolsó, az a hangyás, az egy gyerekek, ne, én nem tudom, a Janit nem csíptem, mert én látom, hogy a Jani is rárakta a kezére. De hogy én ott olyan hiszi
diplomot kaptam, és úgy meg akartam szerezni ezt a 10 csillagot, hogy az még azóta is bennem van. Igen? Aha. Nekem is az utolsó bátorságpróbám volt a legsokkolóbb, azóta sem dolgoztam fel, hogy őszinte legyen. Én visszanéztem az első adást, ott is durva voltál, tehát ott az... is tisztél. Igen, és utána láttam, igen, hogy a hírekben az volt, hogy kiszívták a nyakamat, hát igen, valamelyik patkány neki ugrott a nyakam. Nem, nem az, hogy egy cipzára voltak le. De az utolsó bátorságpróbád, az még a dzsungelben volt, vagy már itt valamikor a barátoddal találkoztál? Nem mindegy. Igen, az is egy kaland volt, mondtam így. Na jó. Nekem, hogy gyorsan elmondom, nekem az volt a probléma, amikor az jöttem, a keletibe összefutottam egy keletibe, mert a vonattal jöttél? Nem, pont arrafele sétáltam, hogy összefutottam egy öreg bácsival, aki szóra azt mondta nekem, hogy a Páko, miatt ide így kikéri magának, miattad éheznek a dzsungel lakók, hogy te nem csináltad meg ezt a bátorságot. Én ezért szeretem. De ezt el kell mondani, hogy senkire nem haragottunk egyébként, kivéve Pákora. Én ezért szeretem. Ez olyan, mint hogy gyűjtjünk Izaurának, népharagot vált ki egy tévéműsor, aminek nem más a szerepe, mint a szórakoztatás, és emberekből népharagot tud kiváltani, hogy valaki nem szeret sárga csillagot, hogy azért ez alapjában mekkora pszichológia, nem? És ő azon tényleg bosszankodik, és tényleg dühös, hát szegény Andi majdnem éjjel halt miatt, mert nem szereztek csillagot. Meg azért... Mondjuk, legyünk őszintén, igaza van. Tehát sokat nem tettél hozzá a sárga csillagok megszerzésénél. Volt egy hazafutásod, az jó volt. Igen, meg azért halljuk őbe őszintén tényleg. Annál nagyobb igazság nincsen, mint hogy egy tévéműsornál demokratikusabb dolog nincsen a saját életedről, egy országról, a politikáról nem tudsz elkapcsolni. Ha egy tévéműsor nem tetszik, elkapcsolsz, és így van, persze. Hát persze. Ez így van, abszolút. De na jól van. Megtettem. Mi hát igen, kis túlzással, igen. Hát ami vendet van, az kijött. Ennyi. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Este bele való világ, ne felejtsétek. Ne. Gyújtsátok fel. Már megint kezdődik. Megint kezdődik. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Puszi nektek. Sziasztok. Csáó. Váuli Páko. Gyerekek, az 5. emberrel találkozom tegnap, nem tudom, hogy neked van-e ilyen élményed, de el kell, hogy mondjam, mert szörnyen szórakoztató egyébként. Tegnap voltam edzeni egy kicsit, és a recepciós lány nagyon helyesen előtte a kórházban egy hölgyike mondja nekem, hogy meglát, és azt mondja, hogy de jó, hogy itthon vagy. És tudod, mondom, ne haragudj, mondom, hát nem is ismerjük egymást, de mondom, ez nagyon jól esik nekem, mondom, köszönöm, hogy aggódtál. Annyira örülök, hogy itthon vagy, és annyira jó. És mondom, figyelj, hogy egyébként miért? Tehát, hogy sose láttuk még egymást, új vagy. Hát azért jó, hogy itthon vagy, mert végre lesz Szulejmán. A harmadik embertől hallom, bemegyek tegnap előtt, ugye kórházbejárásom lesz, a nővér. Balázs maga itthon? Hát mondom, ezek szerint mondom, kezdi csókolom, és mondja, de jó, hát mondom, anyám nem örült ennyire, csókolom, mondom, ez jól esik. Ja, nem maga, nem úgy, mondja nekem, tudod. Hát, de nagyon őszinte. Nem úgy, Balázs, nem azért, hanem mert végre lesz Szulejmán. Igen. Mondja már el valaki, hogy mi a büdös fene történik ebben a Szulejmánban. Balázs, itthon vagy? Persze, igen, akkor... Allah, újra nézhetem a műsort. Tegnap a kis csaj még folytatja, hogy olyan vagy, mint Özil. Vagy Nözil. Vagy Nüzil. Mondom, figyelj, fingom nincs, már bocsánat, fogalmam nincs, hogy miről beszélsz. Olyan vagy, mint Nözil lányba. Mondom, Nözil? Te meg olyan vagy, mint aki 20 évvel ezelőtt is elkapott. Nem, és kiderült, hogy a Nözil, Özil, Nüzil, Nazin, Nezin, Nüzin, ő egy lány, és hogy én ahhoz hasonlítok. Én azt hittem, hogy egy nagyon jó labdarúgó. Nem, de már lehet, hogy azzal keverem, valami Nüzin, Müzin, Müzin, Nüzin, így hívnak valamilyen szereplőt ebben a sorozatban. És mondja, hogy te olyan vagy, de hogy az egy lány. Mondom, figyelj, egyrészt megbántasz, hogy nem nekem örülsz. Kettő, azt mondta, hogy de jó, hogy itthon vagy, mert ezt három egy nőhöz hasonlítasz. Igen, egy török lányhoz hasonlítasz. És a kegyelemdöfés, figyelj, most jön. Igen. Mondom, szeretnék kérni egy ásványvizet meg egy banánt. Uh-huh. És mondom, azt miért hasonlítok ez a Nüzilhez? Aha, ha azért, mert olyan genyó, mint te. Na, mondom, jó, van, fizetek? Akkor fizetnék, mondom, egy banán volt, egy víz, meg a kettes pályát lehúztuk, úgyhogy nem kell lehúzni, 2 órát játszottunk. Figyeljetek, hogy mi ez, amire egy fél ország most rá vagy gyógyulva. Tök mindegy, hogy melyik csatornám, és aztán nem is akarok erről beszélni, 3 vagy 4 ember örült nekem szeretik. Azért, mert végre szeretik. Lesz ez a rohadmányos Szulejmán, illetve minket meg akartak lincselni, és ez kiderült, hogy ez ugye tegnap volt, tehát most beszéltünk róla, mert ma nincs. Visszatér. Őszintén, fogadjunk, hogy Anna nézi. Anna, fogadjunk, hogy nézi. Ne! Nézd mindenkinek! Hát az összes ilyet nézed. Fogadjunk, hogy Szulejmán rajongó vagy, nem? Laci Zsű, itt közülünk senki?
Szerintem ez egy ilyen tipikus ilyen női sorozat. Drága, jó, tehát olyan, mint mondjuk egy Ridley Scott Gladiátor, csak Szulejmánba. Én nem nézem, de láttam belőle egy. Ki az a Nüzil? Nüzil, nem tudom. Nüzin. De hogy nagyon jó van megcsinálva, nagyon szép jelmezek vannak, nagyon jók az arcok, és állandó intrika van. Ez olyan fúrás, hogy mindenki mindenkivel, tehát az van, hogy neked tudnod kell azt, hogy ő tudja, hogy én tudom. És bekemelezik az egész Balkánt, aztán minket is. Gyerekek, itt voltak 150 évig, nem elég, hogy itt voltak 150 évig, és most tényleg ezt nézzük. Tehát, hogy még mindig ezt sírjuk, hogy ők itt voltak 150 évig. Rengeteget köszönhetünk nekik, egy csomó minaretet, dzsámit, fürdőt, egyébként. A padlizsán térfet. Hogy eltűnt például a székesegyházunk Székesfehérváron, amiben 300 éven keresztül temették a magyar királyokat. Összedobálták a csontokat. Fura a magyar, hogy 150 évig megszállnak minket, aztán ezt nézzük. Én akkor bizonytalanodtam el teljesen, amikor végleg, illetve végleg, amikor beasszony azt mondta ott a kina celebbe, hogy de jó lenne otthon egy forró kakaóval nézni a Szulejmánt. Mondom, hát jó van, akkor nézzet, mondom, azt se fogom nézni. Úgyhogy alig várom már, amikor majd levágják az Zrínyit, amikor kirohan. Igen, ott mi az érdekes benne, hogy tudod a sztori végét. Igen. Tudod a sztori, a Szulejmánnak tudod a végét. Érted? És mégis nézi. Mégis, hogy az a kíváncsi, hogy mikor, hogy fog meghalni. Vagy de akkor mi? Te se tudod, hogy ki a Nüzin, Nüzin. Álltok valami szerelem, tehát ez egy nő, és ez egy rohadt genyó, és ehhez hasonlít akkor ez a tegnap... főnök asszony, a vörös, a kisvörös. Ez a genyó, aki állítólag elmondta a csaj, hogy ez szerelmes abba. Fordulj meg... csak oldalt egy picit. Szia, Nüzin vagyok. Nüzin! Nüzin! Hello, Nüzin vagyok. Kiköpött Nunci vagy. Nem kaptad, igen, kikopott Nünci. De nem kaptad meg, hogy de jó, hogy itthon vagy, mert végre lesz Szulejmán. Ezt állandóan hallom. A harmadik ember után azt hittem, tökös szúrom magam. Tudod, és mindig, amikor hello, de aranyos vagy, köszönöm, tényleg jó lesik. Így ja, van. Nem azért, Balázs. Nem, tetszett, csak nem ez, hanem a Szulej. Lesz szarom, hogy itthon vagy, lesz Szulejmán. Mondod, de aranyos vagy, de helyes vagy. Na mindegy, úgyhogy. Láttam egy riportot, és a Magyarországon élő török állampolgárok nyilatkoztak benne, és ők úgy gondolják, hogy mi egy testvérnép vagyunk, és hogy ők ezért úgy közelítenek hozzánk, mint testvérekhez, és nem pedig, mint egykori ellenségekhez. Ők másképp látják ezt a török-magyar viszonyt, ahogy mi. Gondoltam is neki, hogy hát, ha ilyenek a testvéreink, akkor mi lehet az ellenséggel? Figyelj, ki mész Isztambulba vagy bárhol, mindenki törökország imádnak. És mondják, hogy mondd azt, hogy zsebemben egy kicsi alma van, mert az ugyanaz törökül ugyanígy kell mondani, mint magyarul. Csak más jelent. Nem, ugyanezt jelent. Érted? És ezek ölelgetnek és örülnek. És az a tesó, nagyon jó. Hogy emlékszel? Mi ez a zsebemben egy kicsi alma, ez mi? Ez ugyanúgy van törökül is, ugyanezt mondod meg magyarul is. Zsebemben egy kicsi alma van, ezt így mondod törökül is. Ne nyalj már be minden. Zsebemben egy kicsi alma, a zseb az zseb, az törökül is zseb. Valami ilyen különbség van. Es. Az alma és a kicsi a kicsi. Igen. Ugyanez Feri. A mondat lehet, hogy más jelent. Fogadjunk, hogy Isztambulban voltál, és a bazárban két márványtojást így próbáltak rá beszélni. Nem márványtojást, alkoholról beszélgettünk, de minden. Zsebemben egy kicsi alma, ez így szól törökül is, hogy zsebemben egy kicsi alma. Igen, ilyen mondat. Fordításban azt jelenti egyébként magyarul, hogy egyél kutyát reggel ide. De van ilyen mondat. Most, egy csomó szavunk közös. Azt tudom, hát nyilván 150 év alatt megtanultuk tőlük. Nem, hát egy csomó mindent tőlük vettünk át, meg ők is tőlünk. Van egy csomó török eredetű szó, amit ugye magyarnak mondasz, de valóban török eredetű. Ha most hallgat minket egy török kamionos, aki beszél magyarul, és jó irányba halad, jó sávba. Igen, egy török tolmács, egy török nyelven beszélő török tanár. Van ilyen, hogy valaki földrajzot és törököt tanít? Mit tanítasz? Földrajz török tanár Mert vagyok. Miért nincs földrajz? Öt görög. Öt görög töröket dögönyöz. 555-55-00. Mondja már el nekünk. Nem hogy... egy kicsi, sok kicsi alma. Bocsánat. Oké, zsebemben sok kicsi alma van. Ez valóban így szól törökül, hogy zsebemben sok kicsi alma van. Hát ez gyerekek, ez szenzációs. Én ezt nem tudtam. Nagyon hát jó. Ezt meghallgatnám törökül. Még annak ellenére, hogy ugyanaz, mint magyarul. Honnan tudod te ezt? Kint hallottad? Te voltál Isztambulban, igen. Persze, összebarátkoztunk. Mert megkérdezték a Ferit a bazárban, hogy mi van a zsebedben. Sok kicsi alma van. És a kicsi? Ez valamit ellopott. Mi van a zsebedben? A zsebemben egy kicsi alma de van. Nem lehet. Sok nem, figyelj, nem lehet ugyanaz. Tehát lehet, hogy hasonlít mondjuk a kicsi a kicsihez, de nem lehet ugyanaz törökül a kicsi, mint magyarul a kicsi. Kicsi. Így mondják kicsi. Ők is. És az ugyanazt jelenti, hogy pici, kicsi, apró. Pici, apró, így van, nem nagy. De pontosan így mondja, nem zsebemben kicsi, kicsi, zsebemben kicsi, ülmű. Zsebemben kicsi, kicsi, ülmű. Na most már tényleg hívjon fel az a török kamionos, hogy bizonyítsa. Tényleg így van. Figyelj, és mit mondanak még? Hát, Allah Akbar, de ezt mi nem mondjuk például. Valaki írja, hogy fölöhögözöl van.
Na, tessék. Látod, és az is törökül van. Még hogy Anna nem nézed. Mahreddin már is fiát látja a trónon, saját magát pedig valakinek a helyén, míg Hürrem rendületlenül próbálja tartani. Hürrem! Ezt mondta, csaj! Azt mondta, olyan vagy, mint Hürrem, mondom, és tudod, kihúztam magam, na, az jó. Aha, hát egyrészt lány, kettő, akkora genyó, mint te, mondom. Szevasz. Meg vagyok. Hürrem, ezt a nevet mondtam. De jó. Mondtam, hogy üzil, de már is nüzüm, hüzüm, mondtam. Már is mit keres benne? Az nem a mőzgöcsölöd? Van török tanárunk? Török tanár, török kamionsofőr, törökül beszélő magyar földrajztanár, aki arab. Egy török giroszos. Egy török giroszos, aki beszél magyarul, és kebabot árul falafellel valahol a körúton. Bárki egyébként. Cebimbe sok kicsi elma van. Na, ugye? Aha. Zsebemben hát, sok kicsi hát alma van. Ez aztán tényleg ugyanaz. Írja valaki, cebimbe sok kicsi elma jó, van. Jó, persze, most ezért túlkarikírozod. Azt úgy kell mondani, zsebemben sok kicsi alma van. Ugyanaz is, ugyanazt is jelenti. Kicsi. Cebimbe csak kicsi elme van. Török Mário vagyok, én nem leszek? Jó, kérdezi valaki. De jó lesz. Na mindegy, van egy hallgatónk. Na, meghallgatjuk, hogy mit mond. Hát a török tanár. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello! Anita vagyok, igen. Anita, hello! Anita. Te törököt tanítasz? Igen, és Feri jól mondja. Tehát zsebimben csökkicsük elma vár. Ugye, tök ugyan. Hát ez egyébként tényleg az, hogy zsebimben csökkicsük őcső vár. Ez teljesen ugyanaz, mint hogy zsebemben sok kicsi alma van. De... ez kicsit olyan... Nekem olyan volt egy picit, hogy egy szolárium reklám, a csokicsó. Mond még egyszer. Vannak is a törökök. Hogy mondod? Mond még egyszer a török. Zsebimbe, tehát na. Zsebemben. Igen, zsebimbe. Csok. Kücsük, kicsi. Köcsök, ja. Ezt én magamra venném, hogy hagyjuk a személyeskedést, nem, igen. Nem mondunk ilyeneket. Igen. Adásba főleg. Kücsük, mint kicsi, és akkor elma, alma, vár, van. Na, tök aha. Ugyanaz, nem? De tényleg megdöbbentő, tehát tényleg megdöbbentő hasonlóság. Milyen közös szavunk van még? Amin úgy egyből látszik, hát azért olyan nagyon sok, nem amin egyből látszik, mondjuk a búza például, azt nem gondolnátok. Igen. És ez nem a 150 év, az még ott Ázsiában, amikor kóricáltunk, meg később. Tehát a hódoltság idején is persze nagyon sok. A búza törökül az búdáj. Tehát, hogy a D meg a Z az azonos lenne, azt, hogy senki nem gondolná, de hogy de. Meg ott van például a piaszter, piactér. Ó, mindenképpen. Elsősorban erre gondoltam. Istenem, igen, igen. Ahogy a műveltségét. Hallod, a bazár, meg a bazár, persze. Na, akkor ennél sokkal fontosabb kérdésünk van. Igaz-e, hogy Gültem és Balázs pontosan ugyanúgy néznek ki? Gültem? Nüzil. Az előbb még Hürremet mondtam. Én nagyon hosszan gondolkodtam, hogy ki lehet az, akire Balázs akár külsőben, akár a belsőleg hasonlít. Ebben a sorozatban így nem tudtam rájönni. Volt egy másik sorozat a kezem alatt, ahol szerintem volt egy szereplő, aki igen, de a Szulejmában nem tudtam beazonosítani, hogy az ki lehet. Anita, ne mondd, hogy te is nézed, ne csináld már. Hát ez jó, neki szakmai. Neki kell. Én szakmailag nézem egyébként, tehát én vagyok a nulladik, a kiinduló pont. Tehát én írom azt a nyers fordítást, amiből majd... Tényleg? Te fordítod a filmet? Igen, nézik. Igen. Ne csináld! Meg itt lányom közben sír. Igen. Te neked kell a szinkront csinálni? Vagy te felügyeled? Nem, az egy másik. Hogy fordítod a szöveget? Igen, tehát az, hogy el tudjon indulni, igen. Tehát ami hülyeség benne, az tőlem indul, ami jó, azt meg beleírják. De jó. Figyelj, mi igaz abból, hogy a török színészek megtanultak minden olyan nyelven, legalábbis a szövegüket, amilyen nyelven ők, nekik meg kell szólalniuk ugye a sorozatban. Tehát a németek németül, a magyarok magyarul, mert ezt írták vele kapcsolatban. Igen, a magyar, nem volt magyar, és úgy emlékszem, hogy ott talán nem, vagy nekem nem tűnt magyarnak, de lehet. A németre konkrétan emlékszem, igen, hogy németül. Németül volt. Jó, hát ez... De melyeket van megtanulni? Leszinkronizálják, hát ezt melyeket van megtanulni? Mert állítólag megtanulták a szövegüket az eredeti nyelven, ahogy nekik meg kell szólalniuk, annak megfelelően, hogy milyen szerepet játszanak. Uh-huh. És akkor mondták, eredeti, hogy... Az eredetiben úgy megy, hogy elindul mondjuk a szöveg németül, amikor egy német követ beszél, és akkor a második mondatnál azt átviszik ilyen, átcsúsztatják háttérbe, tehát a törököt, és akkor van előtte a török hang, amit valójában lehet érteni, de akkor, hát mint hogyha egy ilyen alámondásos lenne a saját szövegem. Mi lesz a következő részben? Nem mond semmit, mert kinyírom magam. Én nem akarok egy olyan országban élni, ahol mindenki ezt nézi. Meg kell ölnöm, ha megmondom. Nem, fogalmam nincs, hogy a tévében hol tart. De egyébként a férjemet is ezzel zaklatják. Mi a vége?
Megharcul egy már fiúk. Jó, figyelj, én a Titanicon is ültem be, gyerekek, beülök, megnézem a filmet, de aki elmondja a végét, azt megölöm. Tehát nagyon mérges leszek, ha elmondjátok, mert nagy hajóval mi történik, nem akarom tudni. Ah, Janita, de nem nézed? Hát szakmailag meg kell nézni. Jó. És kinek szurkolsz? Halljátok, mit mondod? Én a török filmiparnak szurkolok. Ki ott az, aki melletted gögicsöl? A kislányom. Mekkora? A kis Fatima. 8 hónapos. 8 hónapos. Igen, a kis Ájse, persze. Mondj valami jót, hogy fény legyen nekem is az alagút végén. Milyen a 8. hónap? Már alszik éjszaka? Hát, bocsi, de ő kezdettől fogva végig aludt. Megszakadta valaki, ne haragudjál, bocsássál meg, elnézést, szakadozik a vonal. Szóval hogy jöttek a fogai, mert bocsika, én kérek elnézést, ennyi. Atya Isten. Balázs, elmondom majd, hogy kell ilyen gyereket csinálni, jó? Hát már késő, mert már megcsinálták. Szent meggyőződésem, hogy aki azt mondja, hogy az első naptól végaludta az éjszakát, az hazudik. Ilyen nincs, jó, tehát ez nincs, ez kabú. Oké, az első 2 hónapban éjszaka egyszer éjfélkor 0:00-0:00 föl kellett kelnem. Egyszer. Hogy miért nem szakad rád a plafon? Te hogy hazudsz? Úristen, persze. Egy 2 hetes gyerek egyszer fölkelt, majd megszólalt, anya pisilnem kell. Kiment, pisilt egyet, és visszafeküdt aludni. Egyszer. Igen, mázlid van. Persze. Mázlid van. Felkelt, ránézett az órára, és visszafeküdt. Igen. Hú, még csak éjfél, akkor még nem kell ennem. Nem, megkérdezte, anya, nem kérsz kávét? Tehát ennyi. Igen, de szerencsések vagytok. Igen. Aha, egyébként igen. Na jól van. Jó van. Anita, köszönöm. Örülünk, hogy telefonáltál. Hogy van a mondat? Még egyszer mondd, léci. Németországban tesztelnek egy játékot az unatkozó gyalogosoknak, és ezt minél hamarabb át kéne venni, mert imádom. A dolog arról szól, hogy tudjátok, van az átkelő típus, ahol kevés gyalogos, megy sok autó, aha, és ott neked jelezned kell, ha te át akarsz menni. Igen. Ez egy jó rendszer. Megvan. Mert hogy nem vált azért pirosra az autósoknak a lámpa, hogy átmenjen 0 ember a zebrán, hanem ha valaki odaér, megnyomod, érzékel egy ott vagy, átvált. Kitalálta egy német ember, hogy milyen jó lenne, ha a kijelző egyik végén állna egy ember, játszhatna egy street pongot a zebra másik oldalán áldogáló emberrel, mert hogy ott ugye te látsz egy kijelzőt, és megnyomod a gombot, hogy te átmennél. És amíg várakozol, ha a másik oldalon is várakozik valaki, ki tudnád hívni egy ilyen kis street pongra, ami arról szól, hogy egy pici videójáték keretén belül, te amíg várakozol, addig le tudod nyomni, mondjuk játszol egy 6-os meccset, egy 3-as meccset, és most van egyébként, hát tesztelés alatt a dolog, régi Commodore játék, emlékeztek erre? Sőt, ez nem is Commodore videójáték, amikor ilyen pálcikák messze. Ez a videóton az TV játék. Ezt így hívják, hogy street pong? Hát most ez a modern kifejezése szerintem. Feltalálták a nevet is hozzá, ami már létezett, de az. Ez a régi videóton TV játék. Zöld volt, ilyen fura kis tekergetős történet. Imádtam. De nem mondd, hogy nem zseniális. Nagyon nem? Jó. Hát mekkora ötlet. Kihívod az embert, és amíg nem kapod meg a zöld jelzést, addig játszol vele 3 percen keresztül, vagy 2 percen keresztül. Középen találkoztok, gyors, gratulálok, rohanj meg. Nem te nyertél, csaltál, tudod, és utána elmentek szépen egymás mellett, vagy ha nagyon kikapsz, akkor megvárod, amíg átjön, vagy ha jó a meccs, játszotok még egyet, és nem mentek át a zebrán. És óriási megvárja, ahogy zöldet kapnak, akkor a játék leáll, vagy megy tovább, mert ugye nagy kérdés, hogy zöldet kapnak, és annyira belejössz a játékba, hogy közben maradsz játszani. Tik, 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 az autósok hát, ott dudálnak. Ugye? Ott dudálnak, mint az állat. Menjetek már, mondjatok meg. Igen, várjatok, mindjárt rekord. Ez egy nagyon-nagyon jó ötlet. Jó, hát, tényleg. Hány olyan ellopott percet, pillanatod van, amit jó lenne így kitölteni valamivel, nem? És hogy valamit csináljál. Hát mennyi mindent lehetne csinálni ilyen zebrán, tényleg, vagy az átkelőnél? Hát vagy a 2 oszlop között egy ilyen 3 méter magasan ki lenne feszítve 2 drótkötél, és ha egy Via Ferrata szedben mennél oda az átkelőhöz, akkor gyakorlatilag felkapaszkodnál rajta, és mint egy ilyen kalandparkon szépen átoldalaznál a másik oldalra. A másik végén lekapcsolnád magad, azt kész. Igen. Nem? Vagy milyen menő lenne, ki lehetne feszíteni egy hálót, lenne egy-egy tollasütő, egy berakva egy ilyen kis állmány, kivennék, tollasoznál egyet, megkapnál a zöldjelzést, visszadobnál és mennél. Nem? Tehát, hogy emberek ezen gondolkodnak, hogy mit lehetne kitalálni, miközben állsz a pirosnál. De valószínűleg saját ötlet. Igen. Hogy ő is sokat állt a pirosnál. Azt nem tudom, mennyire izgalmas 10-szerre is ugyanazt a street pongot játszani. Szerintem tök jó. Az ellenfél valószínűleg más, tehát nem ugyanaz. Mindig ezért más nem lehet unalmas. Igen, mindig más embert tudsz kihívni. Szerintem ez marha nagy dolog. Nagyon jó ötlet. És a tenisz is, mert ott ráadásul akár tenisz, akár tollas, mert ugye a háló, az pont párhuzamos lenne az úttesttel, tehát
a kocsik a háló két oldalán el is tudnak menni. Ott megint ott tudsz maradni. Érted, amíg piros a lámpa, vagy zöld a lámpa, tök mindegy. A különböző átkelőknek a bajnokai, ezek így összejönnének, hogyha nálunk lenne, akkor például lehetne, mit tudom, a Madarász utcai bajnok kihívnál, az Iparosít utcai bajnok. Zseniális lenne. Nem, mert tovább gondoltam a dolgot, hány olyan játék van, amit erre föl tudnál installálni, nem? Tehát választhatnám, mert ez így túl egyszerű, hogy csak street pong. Tehát lenne például street pong, lenne egy kőpapírolló, három grafikont kell mutatnod. Ráikszelsz, hogy melyiket kéred. Ők mindegyiknek megvan a jele. És játszhatnál a másik oldalt, ugyanúgy két ember játsz, és ugyanúgy le tudnád játszani. De nem kell hozzá elektronika, gyerekek, vezessük be Magyarországon. Most, akár valaki, figyelj, de tényleg, mert ez nálunk azért nem lesz, mert el fogják lopni a street pongot. Az a baj, le fogják szerelni. Érted? Az egységet, igen. Analóg játék lesz, átkiabálsz a másik oldalra egy kőpapírolló, jöhet! Kőpapír, és akkor mutatjátok. Jöhet! Hát, vagy mondod. Hát igen. És kétszer kikapsz, akkor a középsúlyod. És azt látod, hogy Budapesten emberek verekednek a zebrán. Rohadj meg! Nem nyertél. De nem így van, például ezt is be lehetne vezetni. Kis grafikonon megcsinálnád, kiválasztanád, hogy melyiket nyomod be, és tudnál kőpapírollózni. Hát ez is egy zseniális. Teljesen ötlet. Rendben van. Én szeretem, ha valakinek így jár az esze, hogy a teljesen haszontalan időt megpróbálja valahogy kitölteni. És csak az mehet át, aki nyert. Csak az mehet, igen, csak az mehet, tehát aki nyert. Ez már nehezített pálya lenne. Mit lehetne még játszani? Gyorsan ötleteljünk egy kicsit. Hát ezt itt valaki megcsinálja. Lehet, például amőbázni is, az is jó. Kapnál egy kis rácsot Commodore 64-es grafikával, érintő képernyővel, ahova te teszed a kezed, oda rajzolja a kört, ahova a másik teszi, rajzol egy X-et. 5 perc alatt lejátszol egy amőbát, 4-et kiraksz egymás mellé, vagy 5-öt, nem tudom, mi a pontos szabály az amőbának, akkor nyertél. Igen. Kész, megkapod a zöld jelzést, átmehet. Hát vagy egy malommal, vagy sakkal azért kicsit az hosszabb idő elmenne. A sakk azért az igen, bonyolultabb. Két embert, hogy ülne egy széken a kereszteződésnél, igen, és nagyon gondolkodna. A francba. Igen, a rohadt életben. Én a Szecskába imádom a sakkozókat, akik ülnek a meleg vízbe. Hát azok zseniálisak. És elúszik a tábla balra. Figyelj, tehát egy jó torpedó, tényleg, az torpedó, is jó. Torpedó, az kicsit egyszerűbb szerintem, mint a sakk. Sokkal egyszerűbb, valljuk be őszintén. És az például egy nagyon élvezetes játék. Az is jó lehetne. Én a torpedót az, hogy csak úgy szeretem, a Dévényi Tibi bácsi van a másik oldalon. Aha. Hát akkor ott áll meg egész Tibi bácsi. Ő vele torpedóztál, ugye? Az volt. Van letölthető a műben. De jó. Akasztófázni is lehetne. Az mi volt? Az, az akasztófa, hogy kitaláltál egy bizonyos szót, fölraktál annyi vonalat egy papírlapra, ahány betűből állt, ja, és tudom. A másiknak kellett találgatni. Ha nem talált bele a betűbe, akkor az akasztófa egyik ágát megrajzolt. Nagyon barátságos játék. Igen, jó üzenete van. Tudom. Okay, nem találod ki. Igen, nem találtad ki, hogy hívják, hogy mit tudom, Miskolc, akkor felakasztottad magad. Igen. És 8-10 éves gyerekeként sem emlékszem, azt jelentettek, hogy felakasztottad aránkát, és ott lógott. De csak mindig ilyen pálcika emberek lógtak, mert nem tudtál ugye más rajzolni, nem? Miért rajzoltál? Figyeljetek, ez egy jó ötlet. Azt mondják egyébként, hogy tesztelik, mert hogy az arra kíváncsiak, hogy a 4 hét teszt után ráunnak-e a gyalogosok, vagy hosszú távon is megéri-e kint hagyni. Állítólag már Oszló is bejelentkezett, hogy szívesen kipróbálnák ezt a játékot, tehát hogy ők ezt feltelepítenék. Magyarországon még vannak ezek a nyomósok, elég rossz állapotban vannak. Tolókapcsolót kell valahogy meg... Sárga, nem, azért sok fajta van. Tehát szörnyű, de a sárgára emlékszem, van igen. Van egy sárga, és ott nem gomb van az alján, hanem valahogy hülyén a dobozból kialakítottak egy ilyen kallantyús részt, azt megnyomod, és pirossal, és kiírja, várjon. Figyelj, sok fajta tudom, van. Hogy nem mehetek át. Sok fajta van, én nem nagyon hiszek benne, hogy ezek működnek is. Ja, hogy jelzi is a lámpa felé, hogy ott vársz. Hát, én automatikusan mindig, amikor oda megyek, akkor megnyomom, de nem hiszek benne, hogy... Aha. Próbáld ki, hogy nem nyomod meg, ha egyedül vagy, hogy ott állsz egy fél napig. Ott. Hát ott, persze, ő nem érzékeli. Nem, hát az arról szól, hogy az autósoknak ne kelljen megállni. Aha. Tehát az arra szól, hogy ha te odaérkezel, és 10 percenként megy át egy ember, akkor neked ne az üres zebra előtt kell állni autósként, hanem hogy akkor te 10 percig nyugodtan mehessél. És akkor megjön Aranka néni, megnyomja, és próbáld ki, egy fél percemből egyébként megkapod a zöldet. Na várjál, de az van, hogy a tudományos kísérlethez úgy kell mennetek, hogy Mónika is menjen, ő álljon meg a másik oldalon. Igen? És akkor, ha bárki oda akar jönni megnyomni a gombot, akkor mondjátok, hogy ez egy kísérlet. Megpróbáljuk. Igen, ez nagyon jó. Brit tudósok vagyunk, ma nem nyomjuk meg a gombot, hogy mi, mennyi idő után lesz zöld a gyalogosoknak. Ez szerintem tök aranyos. Nekem az a bajom ezzel, hogy ez ilyen elektronika, és az elektronika az előbb-utóbb elromlik, tönkre megy, beázik, akármi. Ez ilyen manuálisra kellene ezt a dolgot formálni. Olyanra például, amilyen nálunk is volt, nálunk mondom, így hát 6 hétig éltünk kint, Afrikában ugye a sorompa előtt ezek a kis karmok így följöttek, és hogyha áthajtottál rajtuk, akkor lett egy 4-es durr defektet. És akkor ezt így kell megnyomni.
gombot, és akkor ott nálunk, mit tudom én, a béketér magasságában. Följönnek ezek a kis karmak, és akkor iszonyatos fénycsikorgás, hogy mindenki megálltod, és átgyalogolsz, és másik oldalon megnyomod, és szépen eltűnnek megint a karmok, nem? Igen. Az is egy jó játék lenne. Az az lenne. Nadrág vagy ilyen barna? Az nadrág. Ja, nadrág. Uh-huh. Örülök, hogy észrevettétek. Csak egy időjárás jelentő hölgyet nézünk, és nem tudtam eldönteni, hogy a combjait látjuk, vagy ennyire barna. Na jó van, ide valaki, és nagyon jó az ötlet, hogy a máv is kitalálhatna ilyesmit. Lenne mivel elütni az időt, míg várják az emberek a késő vonatokat. Hát kutya kötelessége lenne a mávnak egyébként ennyi késés után, ugye kiszámolták, hogy egy évben valami 3 millió percet késik a magyar máv, ugye ezt az index, vagy 444, nem is tudom, valakik ezt kiszámolták. Hogy milyen jó lenne, ha telepítenének legalább egy ilyet minden megállapot. Igen, hát igen, hogy csak 300-an várnak, tudod? Tessék? Csak 300-an várnak. Hát menjék ki korán, hogy szabad legyen a Commodore. Állják ki a megállóba. És a szemben lévő peronnal játszaná? Ott is állnak, itt is állnak. De kivel? Eva Peronnal? Na jó. Szerintem is jó. Nagyon jó. Na jó van. Gyerekek, a kőpapírról nekem tetszik. Csináljuk azt, hogy reggel 10-ig. Vagy lehet ez egy egész napos mozgalom. Minden gyalogos az azért nem jó, mert nem tudod lekommunikálni. Minden autós, aki autóban ül, nézzen át a másik oldalra, aki beáll mellé. Dudáljon át neki, és hívja ki egy darab kőpapírollóra. Jó, a pirosnál állt. A pirosnál állt, legyen ez már egy ilyen nagy mozgalom, nézzük meg, hogy a magyar emberben van-e még játékosság. Ez egy tudományos kísérlet. 10 óráig várjuk az SMS-eket, és utána majd egész nap. Holnap pedig visszatérünk rá, hogy hányan néztek át, hányan nem néztek át, átmosolygott-e valaki, belementek-e a játékba, nem mentek bele, hajlandó volt-e a szomszéd autós kőpapírólót játszani. Értették. Jó ötlet, amit mondtál fel. Átkiabálsz. Átkiabálsz a kőpapíróló, mehet. Átdudálsz kőpapíróló 1-2-3, ugye 3 karlendítés, és utána mutatod. Lehet, hogy ne a középső ujjadat, és utána padlógálsz, hanem próbálj kőpapíróló. Nézzük meg, hogy a magyar emberben van-e még ilyen típusú játékosság. Jó? Írjatok nekünk, hogy sikerült-e. Nyilván nagyon sok nő azt fogja gondolni, hogy csajozni akartok, néhányan elfordítják a fejüket, néhányan undokok lesznek, de hát ha ez még benne van. Játszom mindenki ismeretlenül kőpapírról. Csak az autósok, vagy kihívhatod a villamoson, tömegközlekedésen, vonaton, megállod, bárhol. Lehet, legyen bárki, legyen. Figyelj, a játék. Engem hazafelé bárki megállít, hogy toljunk egy kőpapírólót, én játszok vele egy. Jó. Na, legyen ez, kíváncsi vagyok, hogy mert ha van a magyarokban még ilyen típusú játékosság, és itt nem tényleg mindenkinek farkassa, búskomor, leszegett feje jár, amit mondanak sokan rólunk, akkor bejelentkezünk erre a videójátékra, hogy kérünk ki ilyet mi is, mert hogy van bennünk még játékosság. Jó? És kérjük ide valahova közelbe. Nem kell a mocskos fogat videójátéka. Ott van nekünk a sajátunk. Ott van nekünk a saját kézi kőpapírollónk. Jó. Na jól van. Oké. Kipróbáljuk akkor ezt a kísérletet. 8 óra múlt pontosan 16 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri, hello Jani, hello! Drága Morning Show hallgatók, a mi kis családunk, a mi kis barátaink, szeretteink, mint egy nagy család, ugye olyanok vagyunk. Hát elképesztő, ugye elindítottunk egy nagyon tudományos kísérletet, és szerintem azok, akik a tudományban dolgoznak és a tudomány világában élnek, abszolút tudják igazolni, hogy a dolog reprezentatív, fontos. A nap kérdése, játszik-e a magyar? Játszik-e a magyar? Játszik-e a magyar? A dolog lényege, ugye? Nem megyen főműsor. Időben fél év múlt. Igen, játszik el magyar. A dolog lényege, hogy ma kísérleti jelleggel mindenki kihívhat valakit, ha áll a piros lámpánál. Ugye autóval csak és kizárólag szigorúan akkor, ha piros lámpánál áll, vezetés közben nyilván nem, és erre nem is buzdítunk senkit. Ha áll a piros lámpánál, hívjon ki valakit kőpapír ollóra. Megnézzük a magyar természete mennyire játékos. Elküldi az anyjába, játszik vele, mosolyog, átdudál, verekedni akar, ha X6-ban vagy Audiban ül, azt gondolja, hogy a csajával kezdte ki, vagy pedig benne van. A játék lényege, dudáját, és hívd ki az autós társadat egy kőpapír ollóra. Játszhatsz a liftben, a zebrán, a munkahelyeden, bárhol, de leginkább ugye a közlekedésben résztvevők azok, akik piros lámpánál állnak, mert ugye ha a liftben állsz, meg tudod beszélni, hogy figyelj, a Janiék mondták, a Morning Show-ba játszunk egyet, az nem jó. Ismeretlenül átdudálsz, kőpapír olló, csak ráznod kell az öklődet, egy picit az eleje félreérthető, de utána mit csinál a magyar? Játszik-e? A korteremben. Hát, például, Vagbél, Vesekő, kőpapíróló, jöhet. Szenzációs SMS-ek, rögtön szemezgetünk belőle, előtte egy-két közlekedés, nincs megnyitva az M3-as, hiába mondjátok, kaptuk SMS-ben, köszönjük szépen. Bajas Hold között az 51-es főút tiszta, napfényes és lézermentes, ezt Feri Eregy küldte nekünk. Farádon trafi a szokott autóval a megszokott helyen, 83-as út Győrszemre trafi, a tét felőjövőket mérik, Fekete Bika küldte nekünk, Nagy Lajos király útja, Tököli út kereszteződésében nem működnek a lámpák. Üzeni Perec,
aztán az M2-esen Budapest felé a Gödi felhajtótól a szokásos reggeli torlódás, de most nem vészes, gyurgyalag. Gyurgyalag. Küldte nekünk, köszönjük szépen. Budakeszi úton klasszikus a közlekedés, és trafi van az Zírc táblánál, a vasútállomásnál, méghozzá Veszprém felől érkezőket mérik. Fehér Fábia bólintott is, Galaxis Gabi küldte nekünk, köszönjük szépen. Na és azok a kedvéért mondjuk, akik reggel nem hallottak minket 6 óra magasságában, hogy új tartalmak vannak fent az Instagram oldalunkon, mindenképpen érdemes megnézni, néhány kicsit a múltba hajló, nosztalgikus hangvételő kép a Cele vagyokra, illetve Mamma és én. Az útról visszafelé. Mindenképpen érdemes mi megnézni a cél képet. Ma a 15K? Hát figyeljetek, 14-2-nél vagyunk most. Nagyon tehát jó. emelkedik, masszívan emelkedik, és hát ezzel párhuzamosan remélem, hogy a Facebook oldalunkat is minél többen fogják látni. Az Instagram közönségünk és az Instagram közösségünk kicsit bensőségesebb, kicsit más típusú képek, kicsit személyesebb, kevesen vagyunk. Nem is akarunk nagyon sokan lenni, ha elérünk egy bűvös számot, letiltjuk magunkat. Illetve egy kicsit, nem? De ott ugye létezik az Instagram. A Facebookra minden nap posztolunk, rengeteg fotót fölteszünk. Az Instagram egy kicsit más. Nem csak azért, mert teljesen öncélúak a képek, mert én kezelem, hanem, ott egy ilyen nagyon törékeny, nagyon kis finom baráti társaság alakulgat, és kevesen vagyunk, de ez így szerethető. Egyébként 14 000. Ami ó, őrületes szám. 5 000 kezdtük. Az egy alig, nagyobb család. Alig 2 hónap alatt felhúztad. Figyelj, egy jobb esküvőn ennyien vannak. Tehát, hogy igen, vagy egy magyar meccsen sincsenek ennyien, ha büszkék akarunk rá lenni, ugye, hogy hallgatói. Szeretnének, és reggel még 13.9K volt, most már 14.2K, úgyhogy azért. Na, játszik-e a magyar? Kísérletünk zajlik, csak 1-2 SMS, nem, hogy nem mi történik. Nem így kell mondani. Játszik-e a magyar? Tudományos kísérlet a Morning Show-ban. Ricsi vagyok, kipróbáltam a piros lámpánál, működik, csak zöldjelzésig nem tudtuk eldönteni, ki nyert, így tovább játszottunk, nagy dudálás lett a vége, majd pofán is vertek. Ricsi írja, nyilván humorizál, menet közben senki ne játsza. Balázs, a kőpapíróló miatt majdnem meglincseltek a pirosnál. De félreértik az emberek? Én megpróbáltam, dudáltam, meglengettem a kezemet a mellettem álló mergyósnak, az meg lehúzta az ablakot és kiszólt. Mit akarsz, kis köcsög? Nem játszik a magyar? Akkor nem játszik a magyar. Nem játszik a magyar. Nem hiszitek el, piros lámpa, ablak le, átnézek, gázfröccs, rádió fel, épp mondjátok, hogy próbálják ki az autósok, erre a faszit kiszól, hogy felejtsd el, az előző lámpánál már 3-szor kikaptam. Azóta szakadok, ez Ádám küldte nekünk. Na, ez jó. Nézek át mellettem álló kocsiba, egy szőkére mutatom, hogy játszunk-e, de a pasiának nem nagyon tetszik. Csiga, üzente nekünk. Én már 5 rohadt hosszú piros lámpát mosolyogtam végig Debrecenbe, de semmi. Egy fickó kiszállt ellenőrizni a fényszóróit, egyelőre ennyi, ezt Kinga küldte nekünk. Mutattam egy kőt, illetve nyilván úgy akarsz, hogy mutattam egy követ a mellettem álló Audisnak, azóta követ és mutogat, hogy álljak meg, mit csináljak, mondja el. Mutass neki egy ollót. Ha gyerekek. Nem játszik a magyar. Nem, egyelőre nem. Aha. Gyerekek, a csepeliek óriásiak. Itt mindenki játsza. Valta küldte nekünk. Köszönjük szépen. A dugóban kérdeztem a mellettem lévő áldogáló kocsis lévő hölgytől, kőpapírolló, mire a válasz, köszönöm, nem kell semmi. Most nyertem, kérdezi Jocek. Jól kitaláltátok, az M0-áson Diósnál 2 kamionos menet közben egymás mellett kőpapírollózik. Azt nem szabad. Azt nem szabad. Gyerekek, 2 pirosnál álltam meg eddig, és veretlen vagyok. Na, te vagy a király, és akkor játszik a magyar. És akkor játszik a magyar, ugye? Na, piros lámpánál kell csak kihívni az ellenfelet, és megnézni, hogy mi történik. Jó? Az előbb átnéztem a konyhából a nappalimba a tesómra, 3-szor ugyanaz, majd én nyertem. Ezt Dávid küldte nekünk. Megállítottak a rendőrök, ők is hajlandóak voltak játszani, de ők nyertek. A rendőrök csak papírt kérnek. Morning Show. Pataki Attila. Pataki Attila. De azért beszélhettek. Pataki Attila. Ugye hát őt azért elég sokszor hírbe hozzák különböző érdekes nyilatkozatokkal, és ami Attilánk úgy döntött, hogy nekünk nyilatkozik, mert hogy ő földönkívülit látott. Igen. Én abszolút. Jó, ő már nem először, ugye ezt tudjuk. Igen, nem először. De most ez különleges valamiért, ez a mostani látása? Ez különleges ez a látás, mert azt mondta, hogy ez egy testépítő UFO volt. Ez a spanyol találkozás volt, ugye? A barcelonai. Ott, igen, igen. Tehát ő Barcelonában járt, és igen, ott látott egy földön kívülit, és én ezt a nyilatkozatot olvastam, és arra gondoltam, milyen jó lenne ezt Attila elmondaná nekünk, mert ti, akik egyébként
Hát szkeptikusok vagyunk, szkeptikusok vagytok, és az erős sötét oldalán állva ilyen dolgokban nem hisztek, hát ha meggyőz benneteket arról, hogy már pedig itt vannak között. Igen, hallottam az esetről. A különlegessége mi a test, tehát hogy a, mondjuk a postás UFO, meg a, nem tudom, a hangmérnök UFO, a Zsül, meg egy testépítő UFO között, a testépítő UFO az miért más különleg? A hobbi, más a hivatás. Aha, azt jó, azt értem, hogy tehát, más, hogy... de hogy a, miért erre kapjuk fel a fejünket, hogy testépítő a UFO? Mert eddig még ilyennel nem találkozott senki, aha. Azt gondolom, hogy így a... Ja, jó. A történelemben, és ráadásul ez az UFO, ahogy én olvastam, nem leszállt, hanem felszállt aha. Egy buszra, amin Attiláik utaztak. Uh-huh. És tehát akkor az UFO igen, és így jár. Történt. Gyerekek, szerintem azért érdekes a dolog, hogy Attila ezt így felvállalja, és erről beszél. Ugye ő legutóbb is utalt arra, hogy van egy celeb, aki szerinte földön kívül, igen. De nem nevezte meg. Uh-huh. De mi kiderítettük, hogy Smuk Andor az. Jó, igen. Igen, mi kiderítettük, hogy szerintünk Smuk Andor az, illetve Smuk Andor maga az űrhajó. És úgy át arról beszélni, hogy Smuk Andor az űrhajó. És az anyahajó. Igen, és mindig amikor hazamegy, akkor így a test elhajlik ilyen 90 fokban, eldől oldalra, derékszögben, és onnan előjönnek a kis földön kívüliek. És aztán ugye visszabillen. De hogy ő maga az anyahajó. Lenyílik a haja hátra, és kirajzanak belőle. Igen. Na, felhívjuk Pataki Attilát, hogy mondja el nekünk, hogy néz ki a földön kívüli, aki testépítő, mit látott, mikor látta, majd én kérdezek. Jó. Hát feljogosítalak rá, bármikor leúszhatod a mikrofonomat. Kérdezzetek ti is csak. Jó, hogy vagy Attila? De rendben. Mi lesz a nagy koncerten, az engem érdekel, mert most nagyon szurkolok, mert ugye arra is lehet nálunk jegyeket nyerni, majd lehet, hogy mi erre tereljük a beszélgetést. Hát figyelj, én nem győzöm hangsúlyozni, eleget hangsúlyoztam, mindenki tudja, mint szenészt, én nagyon tisztelem Attilát, úgyhogy ezzel a részével szerintem semmi gond nincsen. Na, hívjuk. Nem kérdezhettek semmit. Jó. Én a barátja vagyok. Én csak itt ülök és hallgatok. Igen, mondjuk te vagy az egyetlen hármunk közül, aki erre igazából nyitott, sőt hívő. Lehet, hogy te beavatott is vagy, ezt még nem tudom. Meg nem felejtsük el, hogy van egy celeb, aki UFO. Várjátok, mert Anna nagyon... Nagyon küzd. Ha ezen múlik, kimegyek. Nem voltál rossz, nem csináltál semmi rosszat. Jó, de nem akar. Nem vagy büntetésben. Nézem Anna arcát, nagyon szigorú. Büntetésbe lesztek. De nem csináltunk semmit, apu. Fekete pont. Én komolyan veszem. Ti nem, ez a baj. Hát én megértem. Bocsánat, tök komoly kérdésem volt ez, hogy miért küld, tehát hogy miért a... Meg a nagy koncertre is rákérdeztél. Az is igaz. Hogy miért a testépítő. Na. Látod? Na, itt van Pataki Attila. Attila, jó reggelt kívánunk. Jó reggelt. Attila. Hello. Szervusz Balázs! Szevasz! Hogy vagytok? Jól vagyunk, Attila! Fantasztikusan, tényleg, de biztos? Igen. Megpróbálom felvenni a tempót veletek, jó? Nem beszélünk ilyen gyorsan, csak amikor valakit felkonferálunk, akkor örülünk neki. De hát ez ilyen rádiós szakmai titok, amit most beavattunk. Fönn vagy már, vagy mi ébresztettünk? Nem, én 6-kor keltem. Sziasztok, jó reggel! Hogy ilyen korán? Hát mert reggel a gyereket viszem suliba. Azért, 8-ra. Hát akkor te is az autóban várakozott között vagy, aki áll a dugóban, és... Nem, a suli az körülbelül 800-900 méterre van, ebben mázlim van, úgyhogy nem. Ja, pont ezt akartam kérdezni, hogy útközben hallgatsz-e minket, de akkor ezzel ki is lőtt. Hallgattam, nem, belőttük a fiammal, de aztán tudtam, hogy úgyis később lesz. Itt vagyok, sziasztok, mi a helyzet, UFO-k? Hogy vagytok, mondjátok? Na, Attila, nem, a fiúk már meg sem mennek szólalni. De megülnek, de abszolút jól neveltek egyébként. Én vagyok az egyetlen, aki téged megért. Hogy olvastunk egy nyilatkozatodat, és én nagyon örülök, hogy te beszélsz erről. Hogy voltál Barcelonában? Jól olvastam? Vagy jól értettem? Igen, ez egy külföldi igen. Út volt. Igen. Güellpar, Gaudi, Sada Familia, csodákat láttam. Na, nagyon szép hely, igen. Kis tengerpart, kis kultúra, igen. Kis bevásárlás. Nagyon jó hely az a Barcelona egyébként. Igen. Na, és mi történt? Mert az ember ezt olvassa, de hát mégiscsak azt gondolom, hogy azért ezt neked kell elmondani, vagy tőled kell hallani első kézből, hogy mit láttál. Balázs, de sokkal egyszerűbb benne, hogyha tényleg az első kézből informálódnátok, ti is, bárki, akárki, akit ez a téma érdekel. Szerintem már csak fel kell menni a letre, és beülted annyit, hogy Paul Hellyer volt kanadai védelmi miniszter, akkor az nem Pataki Attila, nem Kovács 2-3, nem Balázs, hanem Paul Hellyer volt. Én erről nagyon sokat beszéltem, hát nem vicce, hát én ezt tudom. Aki elmondja, de ettől milyen tanú kell, ki kell még nektek. Ő elmondja 9 percben, hogy
az ő időszakában és az ő 4 éve alatt a végén megtudta, hogy, és ő is szembesült avval, hogy a magas szőkékkel áll a kormány a kapcsolatban. Nagyon hosszú évek óta kint járt, sivatag, látott homok felett lebegő lényeket, akik ezt meg tudták oldani, hogy így működnek. Tehát ki kell még, Medvegyev elmondta, hogy Putyin állott van, minden elnök megkapja, először kap egy pakkot, a tasolját, a politikát, a másik tasolban megkapja, hogy éppen melyik civilizációval, milyen formában, hogyan működik együtt a kormány. Mi a lófügy kell még? De tök igazad van, én is itt ülök ezzel a két szkeptikussal, én beszéltem a kanadai védelmi miniszterrel, meg egy csomó minden másról, már nem a védelmi miniszterrel, a védelmi miniszterről, és a két szkeptikus még továbbra se hisz nekem, és örülök, hogy te ezeket így kimondod, és igen, komolyan mondom, örülök. Hogy és ez is tök jó, hogy elárultad, hogy a volt védelmi miniszter kapcsolatban állt a magas szőkével Pierre Richardra. Nem, az ő kormánya, nem ő, ja, maga a kormánya. Na, de te kit láttál, vagy mit történt egészen semmi pontosan? Semmi baromért, nézni, 12 éves koromtól történnek ezek a dolgok velem, nem csak velem Magyarországon százak és százak, a világon ezek is ezekkel, ezek az elvitelek, egyebek, minden. Az életem egy ilyen rejtett szaka része volt, aztán egy idő után úgy döntöttem, hogy merem vállalni, aztán semmi, én ezt érzékelem, ma valamilyen relatív közelségben vannak, vagy valami olyan anomália van, amikor valami másfajta rezgés számú megjelenik a körben. Jelenleg a Földön 30 fajta rengeteg sok ember által látott, vizuálisan is érzékelhetően látott és megélt élményből kb. 30 fajtát tudtak azonosítani. Olyan 72 fajta van itt a Földünkön, és itt a naprendszernek ezen a részén kb. 72 fajta civilizációnak nevezett valakik vannak, akik léteznek, figyelnek, és vannak, akik sok ezer évvel előttünk járnak. Ez oké, persze, ez erről lehet olvasni, de mondtad, hogy te láttál valakit, vagy egy testépítő, vagy... Mentünk egy ilyen sightseeing-es busszal, és akkor felszállt egy figura, egy ilyen abszolút szabályos, de nem mindig így működnek, hiszen vannak köztük alakváltók is. Felszállt Sorsika, aki mellettünk, az a feleségünk mondta, hogy fú, de fura az arc, nézd meg, és lassan előről fönt, ahogy föntültünk, lassan ment hátrafelé, és amikor mellém jött, akkor hát a létező mindenfajta szőrszálpel állt rajtam. Én tudtam, érzékelt, én tudtam, hogy nem-e világi az arculat. Ugye nem azért volt furcsa, mert vastagabb volt a karja, mint a combod? Nem, annyira nem volt kigyúrás. De ő testépítő volt. Igen, ez azért különleges ez a hír most, mert ugye eddig mindig arról beszéltünk, hogyha földön kívüliről van szó, akkor az mondjuk egy azonosítatlan repülőtárgyban utazik, valahogy különlegesen néz ki, ahogy te is mondtad, nagy szürke. Ez viszont egy átlagos emberi külalak volt. Ilyenkor mi történik? Ellopják valakinek a külsejét? Nem, abszolút alakváltók, tehát ha felvész szintén ennek és megnézed, hogy Obama testőre című forma, az egyik fazon éppen egy pillanat elvesztette. Az a kopasz csávó, tudom. Így, mutattam nekik hitetlenek, nem hitték. De olyanból van 100, csak éppen az egy forog fent olyan nagyon, mert ugye Obama testőre, ott éppen a kontroll, a fedés az egy pillanatra eltűnt, ennyi. Ugyanígy az alakváltó képesek pálma alakjában ott ücsörögni előtte, vagy bárhol. Tudom, hogy vadul, brutális hangzik, de az is brutális lesz, ami az elkövetkezendő 3-6 évben történik majd. Tehát amikor föllebben a fátyol, és ez a tébolyító plusz létezések is felszíre kerülnek, hát akkor bizony kapaszkodós, ez különösen azoknak, akik, hát tudod, rengetegen voltak akkor is, amikor oda kellett állni a mágiák mellé és elégetni azokat, akik azt mondták, hogy már nem korongalak, hanem gömbölyű. Hát igen, persze, és ismerik a történetet. Egyébként Attila, ők most jók vagy rosszak? Ez ugye az általános kérdés mindig, hogy most ők jót akarnak, vagy rosszat akarnak, tehát mit akarnak ők tőlünk, hogy ártani, vagy segíteni? Ha nagy csodát akarnátok, de hát ő nem valószínű, hogy egy ilyen jópofa reggelbe bele mászik, de dr. Opál Sándor, a Magyar X-szakták csoportfőnökek, a Kádár idők alatt a Magyar X-szakták csoportfőnöke volt, úgyhogy két szkeptikuska kapaszkodjon meg ott az összes fotelba, meg asztalkába, mi van. Ő erről tudna nektek mesélni a kajmán kultúráról és egyebekről, mindenről. Sajnos az ő tőleszett és egyéb helyekről helyezett információk szerint a legalább 80%-a nem igazán jó indulott. Magyarul nem is igazán nem jó indul. Nem emocionális, tehát nincsenek ilyenfajta érzelmi, mint nekünk, ilyen szélsőségesek, semmilyen. Így aztán... Bocsánat, de akkor eddig miért nem csináltak ki bennünket? Tehát ha az ő birtokukban van az a technológia, hogy el tudnak jönni a nem földre. Kicsinálni. Hát de azt mondtad, hogy nem jó indulatúak, hogy a 80%-a nem jó. Te bemész egy kocsmába, és
azonnal nem ölnek meg, csak kétszer jól szájon vágnak, megforgatnak, segbe rúgnak és elzavarnak, akkor, akkor nem fizetett senkinek semmit. Óriási különbség van a kettő között, aha, nem? Azt mondtad, hogy az elkövetkezendő, azt mondtad, hogy az elkövetkezendő 3-6 évben lesz a meglepetés. Ti fogjátok, várjál, hadd tegyem fel a kérdést, Attila. Tehát, hogy ők fogják okozni a meglepetést, ők akarják magukat most már leleplezni, vagy ti fogjátok őket leleplezni, akik érzitek őket? Én nekem nem kimondottan ez a célom, jelenleg a 32. lemezemet írom, és a jövő április 11-i bulimra készülök, tehát ez a konkrét tervem, meg utána este valamikor jönnek haverjaim és vendégség lesz, tehát ezek a konkrét terveim. Jó, de, mitől lesz a meglepetés? Nézd, már ez olyan, mint a fedő. Nem biztos, hogy a fedőt épp le akarod emelni a fazékról, de a gőz majd felemeli. Tehát ezt próbálták, és most is próbálják visszaszorítani, tehát óriási a média és az egyéb formákban és eszközök, amikkel megpróbálják még mindig eljópofáskodni, elhűlni, elmarhulni, elparentálni, lehetetleníteni azokat, akik bármilyen formában megszólnak erről, de hát már nem nagyon Attila, lehet. Attila, csak hadd kérdezek valamit, hogy azok is felismerik őket, akik nem beavatottak? Tehát Feri például majd megy a hetes buszon, mert lerobban az alfája. Fölszáll. Nem szokott, jó, nem, akkor szokott. Az enyém szokott. Igen, igen, akkor mit tudom, elmegy egy kolbász fesztiválra, és ő ugye nem beavatott, vagy hát ő ebben igen, nem igen hisz, akkor ő felismerheti egyébként, hogy kik azok, akik ott csak vannak, vagy, vagy ő vak? Hogy csak egyetlenettől függ, hogy a kolbászfesztiválon mennyi pálinkát és kolbászt teszik egy bizonyos idő alatt. Akkor mit tudom, akkor bevásárlóközpont, vagy mozi, látod, most tök komolyan kérdeztünk, és te vicceled el. Akkor nem kolbászfesztivál, akkor bevásárlóközpont, mozi, utazás, metró, repülő, tök mindegy. Nem. Ez egy bizonyos rezgésszám kérdése, hogy milyen szinten érzékelsz dolgokat, egyáltalán más dolgokat, bármilyen más dolgokat, látható és láthatatlan dolgokat. Az érzékszerveinkkel kb. 5%-át érzékeljük a valóságnak, te ezt már tudod, nem akarom ezerszer mondani, tudod te is. Tehát ott van a 95. Hát ebben a 95-ben vannak a földön kívüliek is, és az emberek nagy részére számára nem láthatóak. De Feri irányában mindenképpen nyitottak, elsősorban az Alfa Centauriról érkezettek, hiszen. Igen, mert hogy alfája van, igen. És azt tudjuk, hogy mit akarnak ők egyébként? Mert erről még sose beszélt senki, hogy ők barátkoznak, bántani. A vadabja az szerintem ja, van a két figurára gerjed, aki ott van melletted. Aha, hát nagyon helyes, figyeljék is erőket. Már a Feri már megérdemelni, hogy megerőszakolja egy földön kívül. Minimum. Ezen már túl vagyunk, érted? Nálam mindig van bazelén, hogy ne legyen olyan traumatikus majd. Epres, ráadásul epres. Szóval tudjuk, hogy mit akarnak ők? Kapcsolatfelvétel? Nem akarnak ők semmilyen kapcsolatfelvétel, az 1930 óta, 20-30 óta történik és megtörtént. Akik el akarták, azokkal felvették a kapcsolatot. Ha földtörténetet tanulsz, akkor vagy tanul, akit érdekel, azok tudják, hogy Afrikába vezethető vissza az emberiség genetikája, ott vannak az első aranybányák, arany kell nekik, arany, Nibinu, Anunaki, kutyafüle, minden, olvasátok, keressétek, és majd megtudjátok. Bocsánat, Anunakik. Ez már majdnem olyan, mint a Mananoke, Mayanani, csak az a szomorú szamuráj volt az állam. Két tartozat mozzavarodott össze ott mellette. Ananomananaki. Figyelj, hogy ez meg lesz nektek mára jó lesz. Attila, csak még egy kérdés, hogy ők egyébként föl tudják venni az én alakomat? Tehát mit tudom én, ha a két hitetlenhez bejövök úgy reggel, hogy nem én vagyok, hanem ő, és ők ezt nem veszik észre, akkor ők bármit meg tudnak tenni. Tehát tudnak én lenni, vagy tudnak Balázsok lenni, vagy Ferik, vagy bármit Jarik. Bármit meg tudnak tenni. Aha. Hát akkor egyszer végetek lesz, megtréfállak veleteket. Miért kell az arany nekik egyébként? A Nibirunak óriási szüksége van rá a légköre miatt, de ezek csak olvashatók, információk, tehát én nem voltam, de Opál Sándor el tudja mondani, aki járt a Marson a Kajmán kultúrával, ő el tudja nektek mondani, de nem mondom, kevés esélyetek van rá, hogy így ilyen formában hozzájuthattok. Nem, mert most ha arany kell nekik, nem az arany kell nekik, gyerekek, nekem eddig csak rémle, de ez tuti a smuk. Ez most már tuti a smuk lesz. Ezért tehát az emberiségnek az aranymániája, elárulom neked, tehát mióta van és létezik, azóta van ez az aranymánia. Tehát az arany körül egy grammal se ér többet, mint a szén vagy a többi, csak ki lett jelölve is emiatt. Valami ilyesmi. De tudod, miért örülök nektek azért nagyon, mert közben azért, tehát te mélységesen tudod, hogy itt eljópofáskodunk, elmarulunk, de ezeket, amit most elmondtam és elmondhattunk, azért ezeknek a 90%-a betonkeményen abszolút így van. Abszolút, ne viccel. Persze, így van. A hangazol is múltkor beszélt a Kajmán kultúrára. Na most figyelj, Attila, tök komolyan, én beírtam ezt, hogy Kajmán kultúra a Google-ba, de most ne röhögjél. Na most tudod, mi a bajom ezzel a beszélgetésre, hogy én először, állj,
Hadd fejezem be a mondatot, ne haragudj. Először ültem le minek? Úgy. De azért, mert először ültem le. Nem hiszem el. Ne már, ne hülyes, most tényleg komolyan akarszám beszélgetni. Hát de egyébként nem biztos, hogy mindig könnyű, de Feri, próbálkozik le a kalappal egyébként. Ez már negyedik komoly kérdésem, bennem mindig vannak kétségek, és én most tényleg nyitottan álltam oda. Én most beültem a Google-ba, vagy beütöttem, hogy Kajmán kultúra, és nekem semmi, tehát ilyeneket ad ki, hogy Kajmán szigetek könyvek, hogyan találjuk meg a Kajmán szigetek. Mondom neked, hogy próbálkozz meg. Ezek rejtett tartalmak. Dr. Opál Sándor úrhoz. Figyelj, Attila, csak bocsánat, még egy kérdés eszembe jutott, hogy lesz olyan idő, amikor ők leleplezik magukat, vagy lesz az, amikor ők előállnak? Ugye ezt foglalkoztat mindenkit, hogy van-e olyan, amikor ők azt mondják, hogy nagy gyerekek, itt vagyunk, vagy ők, ameddig az emberiség van, ők itt jönnek, mennek titokban, de sosem állnak majd elő a nagy betűs dologgal, hogy na ezek lennénk mi. Ez... Szerintem ez meg fog történni. Megtörténik? A következő időszakban, igen. Én így úgy érzékelem, hát nem én vagyok a proféta, nem is akarok az lenni, énekelni akarok továbbra is az Eddában, de az én meggyőzésem szerint ez 3-6 év valahol ott, valahol így. Én így érzékelem. Aztán tévedtem is, te nem vagyok... 3-6 év időintervallumon belül valamikor. Igen. De ha nem, akkor írok még egy nótát is ki. Na, ez jó, hát azokat szeretjük. Ha eljön még az idő, amikor már nem kell átszázniuk magukat smukkandorra. Például, igen, mondjuk smukba tényleg smukkandor maga az űrhajó, gyerekek, ő nem földön kívüli, ő az űrhajó. És ő lenyílik, és aztán kijön belőle sok kicsi. Ő olyan, mint a USS Nimitz. Igen. Egy anyahajó. Jó, Attila, én örülök, hogy te erről így beszélsz. Komolyan, én mindig szeretek veled beszélgetni. Én szeretem, hogy te ezt így ország világ előtt beszélsz erről, vállalod. Komolyan mondom, tényleg. És elméletileg már nem kell mágiára menni, ez nagy dolog azért. Hát elégetni már nem fognak téged, igen. Valahol hősök terén. Attila, most nézem itt a honlapotokat, és azt látom, hogy csak jövő év áprilisában lesz majd egy aréna koncertetek, hogy addig hol leszel az Aldebaránon? Hát elnézést, a Sirius-ra készültem, de hát ahogy gondolok. Itt vannak a jegyek, mi megyünk. Nagyon jó. Attila, nagyon köszönjük, vigyázz magadra, jó? Isten, sziasztok. Vigyázz magadra, köszönjük szépen, Pataki Attila, köszönjük, ciao, hello. Na, most így beszélgessen komolyan az ember, hogy mindenre röhögött, érted, és azt mondta, hogy majd nézzé utána, meg hitetlen hülye vagy. Hát én rosszul, én most nekem ez rosszul esett. Rosszul, én most egyszer voltam nyitott a téma iránt, most már mindegy, szkeptikus vagyok. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Vadonjával.